mi még mindig kitartunk. De üvöltünk, amikor lenézitek a hagyományainkat. Izgulunk minden bíró küldésnél. Szurkolunk. Hiába jön a 2 millió. Megőrülünk minden bunda meccstől. Szomorkodunk, ha a címerhez nyújtok. És mérgesek vagyunk, ha kiölitek a szenvedélyünket. De tiszteljük egymást. De tiszteljük egymást. De tiszteljük egymást. De tiszteljük egymást. De mi tiszteljük egymást. Bárhonnan is jöttünk. A szurkoló nem ellenség. Nem ellenség. Nem ellenség. A szurkoló nem ellenség. Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit, ez itt a semleges térfél szurkolók a magyar fociról feketén fehéren. Én Bíró Dávid, a terapeuta, és ma is azt szigyeltünk kibeszélni a magyar foci heti érdekességeit. Egyrészt itt van velünk Emődi Zoltán, az amigélekén.hu szerkesztője. Sziasztok gyerekek, ugye, hogy milyen hamar elrepült ez a hét? Fűrjes Szabolcs, az Újpest 1885.hu szerkesztője. Sziasztok, hajrá Lilák, ismét nem kaptunk gólt. Kolárik József, a Balaganzsó blog szerkesztője. Hát nincs rajtam 7 mérföldes bakancs. Valamint ma van egy különleges vendégünk is, Ceglédi Csaba személyében. Szervusz, köszöntünk a műsorban. Sziasztok, hajrá haladás. Minek már rúgtunk 3 gólt. Ja, abszolút, igen. Hát ritkaság ez felétek, abszolút. Ugye Ceglédi Csabáról tudni kell, hogy korábban részt vett egyébként a haladásnak a vezetésében is. Ugye ezért hívtuk előt, hogy kicsit meséljen arról, hogy most mikor ő volt a haladás elnökség környékén, akkor hogyan mentek a dolgok, és ahhoz képest most hogyan történnek a dolgok. Kezdjük azzal, hogy pontosan te mit tevékenykedtél a Szombathelyi Zöldfehéreknél. Ugye 2006-ban lettem Szombathelyen a polgármester, a sportért is felelős a polgármester, és hogyha már az élet úgy hozta, hogy egy haladásszurkoló kezébe ilyen fontos pozíció jutott, ugye 2006-ban már nekiálltunk ugye az ügyben tevékenykedni, hogy a Pali minél előbb visszajusson az első osztályba, és gyakorlatilag, mivel az önkormányzat volt a tulajdonos a haladásnak, én feleltem a haladásért az önkormányzat a tulajdonos részéről, tehát én voltam a tulajdonos képviselője, úgyhogy hát akkor volt jó pár éve a haladásnak, és ugye megalapoztuk, akkor alapítottuk az Illés Akadémiát, akkor jutott fel a haladás. Ugye egyszer levontak tőlünk 11 pontot, akkor nem tudtunk följutni, akkor utána följutottunk szerencsére, csak a következő évben meg a Hali történetének a legjobb eredményét értük el, akkor lettünk az érmesek az első osztályba. Úgyhogy ez volt az én fő dolgom. Letettük az alapjait annak, amit sajnos az elmúlt életben egy kicsit sikerült szétverni, de hát azért bízunk benne, hogy ezek az alapok azért erősebbek, hiszen pont idén 100 éves a klubunk, bár talán nem a legméltóbb módon ünnepeljük, de talán nem fogunk olyan sokat a másodosztályban eltölteni. Na igen, hogyha már ezzel fejezted be a mondatodat, mi már itt igazából hetekkel ezelőtt kijelentettük, hogy a haladás biztos kieső a tegnapi győzelemnek ellentétére. Ugye ezt te is elmondtad egy interjúban, és ott igazából kaptál hideget, meleget is. Hát igazából szerintem inkább velem értettek egyet. Azt mondtam, hogy ne legyek vészmodell, vagy nem jó vészmodellnak lenni, de vannak olyan helyzetek, amikor valakinek ki kell mondani. Ugye most 10 fordulóval hátra, jól számolok, és 4-szer többször kellene még nyernünk a másik két csapat, mert most a Diós Győrrel ugye most már egy meccset behoztunk az ő hétvégei eredményük miatt, de gyakorlatilag 10 meccs alatt 4-nél többször nyerni, szerintem ez lehetetlen. Tehát én voltam az első, aki azt mondta, hogy ki kell mondanunk, hogy kiesett a Hali, és neki kell állnunk kitalálni, hogy a haladás milyen terv mentén fog minél visszajutni az első osztályba. Ugye most lehet, hogy ez Zete följut, ugye az volt a Hali szurkolók mondása, hogy bár a Zete csak maradjon a másodosztályban, végre lesznek jó derbi. De hát ugye benne van a papírban, hogy a Zete föl fog jutni, úgyhogy megint elkerüljük egymást. És igazándiból a Nyugat-Dunántúlon, ha nézitek, akkor nincsen nagyon csapat. Ugye a hozzánk legközelebb ugye a Felcsút meg a Videóton van. Most, hogyha a Zete feljut, akkor lesz egy csapat a Nyugat-Dunántúlon. Úgyhogy nagyon sok mindent kellene tennünk, hogy a csapat visszajusson. Csak ki kellene találni, hogy a szombathelyi hagyományoknak megfelelően szombathelyi helyi nevelésű játékosokra alapozva, amire mondjuk az Idés Akadémia arra kellene predesztináljon bennünket, hogy helyi játékosokra építsünk, vagy akár idegen légiósokkal teletűzdel csapattal megpróbálni az első 2 vagy az első 4-be végezni. Ugye vannak olyan hírek, lehet, is beszéltetek róla, hogy a 2020-21-es bajnokság már 16 csapatos lesz, tehát akkor elvileg 4 feljutó lesz, de
én azt gondolom, hogy jól fel kell kötni a gatyánkat, ha csak az első négy oldal akarunk jutni a másodosztályban. Tehát szerintem nem szabad megvárni Szombathelyen, hogy meghúzzák a vonalat fölöttünk, már most neki kellene állni, foglalkozni, hogy mit kellene már most tenni ahhoz, hogy mondjuk ne júniusban nézegessük itt egymást. Szabolcs? Egyébként én, ugye a Király Gábor ő tavaly előtt nyilatkozta, azt hiszem még a stadion átadó előtt, hogy ő nem nagyon szeretné azt, hogyha az MB2-ben kellene avatni a stadion, tehát ez nem történt meg, de ugyanakkor már évek óta lehet érezni, hogy így egyre lejjebb megy a dolog Szombathelyen. Hol megy ez a dolog el? Hol hibázik ez a történet? Mert látható, hogy tényleg ez egy folyamat eredménye, tehát ez nem egy mostani probléma, hirtelen kipattant, és most kevés a pont, hanem ez már évek óta egy ilyen lapangó folyamat volt. Na, figyelj, én tehát egy példát tudok mondani, és ebből érteni fogjátok, hogyha én vagy hozzám hasonló ember van döntési helyzetben, akkor Buzmisicsi nem a Bratislavába megy, amikor egyszer már megmozdult Kínából, hanem akkor itt van a Szombathelyi Haladásban. És a Ricsi, hogyha még nem is a bratislaves fizetését kapta volna, hanem annál kevesebbet, én nyilván ismerem őt 10x éves kora óta, akkor a Buzmisicsi itt lenne a Haladás tengelyébe. De nem volt, aki meg rábeszélje a Buzmis Rihárdot, hogy te figyelj, Ricsi, gyere már a Szombathelyi Haladásba, hiszen ha le tudunk egy aztán bolgár válogatottat valami horribilis pénzért igazolni, akkor nem igaz, hogy egy szombathelyi nevelésű, szombathelyi kötődésű játékos nem hozunk vissza. Most talán a YouTube-os kommunikációba belefér, hogy pont azok, akiknek nem kellene ezt leszarniuk, leszarják. Tehát, hogy ezek a szempontok elvesztek. Tehát annó én voltam az, aki a Halmosi cuccut hazahívta Angliából. Tehát nem az, hogy könyörögni kellett a cuccunak, hanem volt egy hívó szó, és a cuccu azt mondta, jó, akkor hazajövök, és akkor leszek a csapattag, ugye azóta a Haliba játszik. Tehát, hogy egyrészt nem szabadott volna embereket elengedni, illetve vissza kellett volna hívni embereket most, amikor láttuk, hogy baj van. Tehát, hogy ezt már november-december belül kellett volna készíteni. A másik pedig, hogy szerintem az Idés Akadémia, amit ugye 2000, ha jól emlékszem, 8-ban alapítottunk, elvesztette azt a jelentőségét, ami miatt alapítottuk, hiszen azért alapítottuk az Idés Akadémiát, hogy a Szombathelyi Haladásnak legyen utánpótlása. Plusz a HVS-e, ugye a Szombathelyi Haladás mellett működik a Haladás Vasutasport Egyesület, abban volt a szombathelyi utánpótlás képzés, az meg gyakorlatilag tönkretette az akadémia, hiszen hatalmi szóval a játékosok ellettek irányítva az akadémiához. Tehát gyakorlatilag ez így tönkrement. Elment egy csomó ember, aki ebbe tevékenykedett Szombathelyen. Ez a hatalmi szó? Négyeknek ez lett az eredménye. Oké, van-e innen visszaút egyébként rögtön az NB1-be szerinted, a mostani állapotokat nézve? Hát, hogyha 16 csapatos lenne az első osztály két év múlva, akkor szerintem van reális esély megcsípni az első négy helyet. De ugye én végigcsináltam a Haladás másodosztályból való visszajuttatását több mint 10 éve. Nem volt nehéz, mert alig volt pénz a fociban. Az NB2-ben gyakorlatilag nulla pénz volt. Tehát a Haladás azzal, hogy ott volt az önkormányzat tulajdonosaként, a legjobb anyagi körülmények között szerepelt 2005-2006-7-es években. Most gyakorlatilag a Haladás, most elnézést a megfogalmazásért, a csóróbbak közé fog tartozni, ha kiesünk a másodosztályba. Tehát annyira hatalmas pénz áramlott be, szerintem ezzel el lett mondva egy csomó minden, de annyira sok pénz áramlott be, és teljesítmény nélkül áramlott be egy csomó pénz a fociba, hogy a másodosztályban a Haladás nem lesz a jobbak között anyagi szempontokból. Tehát hogy emiatt én rendkívül szkeptikus vagyok, hogy mi lesz velünk a másodosztályban, illetve ha egy példát mondok, hogyha most az a döntés, hogy elfogadjuk, hogy kiesett a Haladás, akkor neki kellene állni azokat a fiatalokat játszatni, akikre egyébként építeni akarjuk a következő bajnokságnak a csapatát, de ezt sem látjuk. A másik pedig, hogy én nem látom, hogy miből lesz pénzünk megtartani a légiósokat, hiszen játszhatnak légiósok a másodosztályban, ugye van egy ilyen tévhit, hogy nem játszhatnak légiósok, játszhatnak, csak akkor az MLS-től nem fog érkezni pénz. Azt meg nem látom, hogy ki fogja ezt a pénzt betenni a Szombathelyi adásba, bár ugye már megvannak a hírek, hogy kiknek fogják eladni az Illés Béláék a tulajdon részüket. Tehát ugye egy csomó pártitkár csapata játszik ma az első osztályban, visszajöttek a 60-70-es évek, úgyhogy lehet, hogy a Szombathelyi Haladásból is valaki pártitkárok csapatát akarja csinálni, talán a helyi közösség ezt nem fogja hagyni. És mit tudnának tenni ezzel? Bocs, elnézést. Ezt akartam én is.
Az önkormányzat kisebbségi tulajdonos most Szombathelyen, tehát a Szombathelyi Haladás Kft.-nek a Szombathelyi önkormányzat kisebbségi tulajdonosa. A Szombathelyi önkormányzat például meg tudja akadályozni a tulajdonrész eladását egy nagyjából talán mindegyikünk sejti, hogy milyen körökbe kerülne oda a haladás. Ezt mondjuk a Szombathelyi önkormányzat meg tudja akadályozni. Hát ez kérdés egyébként, hogy meg lesz-e rá az aparat, hogy ezt meg akadályozzuk meg. Van-e pénze az önkormányzatnak erre? Az hozzátéve, hogy nem kell az önkormányzatnak tulajdonosnak lennie. Tehát az is már egy ilyen teljesen kelet-európai vonás, hogy nálunk tényleg politikusok meg önkormányzatok tulajdonolnak csapatokat. Tehát ez inkább tőlünk keletebbre szokás, nyugatabbra nem igazán. De most lehet, hogy az önkormányzatnak mégiscsak a tettek mezére kell lépnie, hiszen amikor a Bíró Péter, ki emlékszik már Bíró Péterre meg a pápára, hogy amikor a Bíró Péter ellopta a Szombathelyről a focit, akkor, hogyha az önkormányzat nem áll neki klubot csinálni, akkor megszűnt volna a labdarúgás, hogy mondjuk Sopronban Szombathelyen a 2000-es évek közepén. Hogyha az önkormányzat tudja ezt megakadályozni egyébként. Józsi? Hát én összeesküvés elméleteknek a híve vagyok, most ez is olyan lesz ez a kérdés, hogy lehetséges-e olyan, hogy esetleg az a szándék az MB2-be való kieséssel, hogy olcsóbban tudja megvásárolni az a csapatot, aki meg kívánja vásárolni. De figyelj, azok az emberek, akik most a magyar labdarúgás körül mozognak, azoknak végtelen pénzük van. Tehát, hogy most az, hogy 1 milliárddal több vagy kevesebb, szerintem mi el nem tudjuk képzelni, hogy ezek az emberek mennyi pénzt költenek el pár hónap alatt. Tehát szerintem, mivel bármire van pénz ma Magyarországon, amire a politika azt akar, hogy legyen pénz, ezért gondolom azt, hogy teljesen, tehát ha valaki meg akarja szerezni a haladást, akkor lehet, hogy egy picit jobban a zsebébe nyúl, és megveszi egy picit drágábban, de semmi értelme nincsen engedni kiesni a másodosztályba. Tehát értéktelenebb lesz a csapat, de aki meg akarja venni, annak meg el nem tudjuk képzelni, mennyi pénze van. És szerintem 1 milliárd ide vagy oda, ez olyan, mintha mi a boltban azon gondolkodnánk, hogy most költünk 1000 forinttal többet. Szabolcs? Igen, én ezt egy kicsit tovább gondolva szintén ezt kérdeztem volna, hogy tehát a ma kialakult helyzet az nem az annak köszönhető, hogy esetleg ezek a körök már most ugye ellehetetlenítik a szituációt, és ezért nem működik ott valami. Tehát akkor ilyen, ez tényleg csak egy összeesküvés elmélet. De az Illés Akadémiának az a vonzereje, hogy van egy első osztályú klub Szombathelyen. Az Illés Akadémiából már most is le tudják rabolni azokat a fiatal tehetséges játékosokat. Tehát nézzétek meg, hogy a haladás mostani kezdő 11-ét, és készakarban megnéztem ezen beszélgetés előtt, tehát most nagyon kellene föl tudnám sorolni a tegnapi kezdő, vagy a tegnap előtti kezdő, nem, tegnapi kezdő 11-et, de hát mondjuk sok saját nevelésű játékos nincsen benne. Tehát, hogyha tönkre megy az első osztályú foci, akkor még kevesebben fognak jönni az akadémiára. Tehát ez egy lefelé ívelő spirál. És egyébként meg évek óta folyik ennek a tönkretétele, de szerintem ez nem tudatos tönkretétel, hanem ez a leszarom hozzáállás. Tehát, hogy ez az így is jó. És szerintem azt gondolták a Béláék, hogy eddig se estünk ki, hát akkor talán most se fogunk kiesni. Eddig mindig volt, aki kiesett a haladás helyett. Csak de, hát egyébként, de egyébként ez nem jelenti azt, hogy ők ezzel jelentős pénzt buknak? Tehát, hogy, mert így a leszarom magatartás jött eszembe, hogy hát azért ennek csak van valami pénzügyi következménye, és az is mindegy, vagy... Ennyire nem látom el a pénzügyokat. Tehát mondjuk a 2010 elején még nagyjából átláthatóak voltak a pénzügyi viszonyok, de amióta az önkormányzat kisebbségi tulajdonos lett, és tehát mindegy, azóta átláthatatlanak a viszonyok. Tehát, hogy ez olyan, mint hogyha most elnézést a Diósgyőr szurkolóktól, mint hogyha a Diósgyőr pénzügyi viszonyait akarnák a Diósgyőr szurkolók elemezni, átláthatatlan. Tehát nagyjából sejthető, hogy honnan van pénz, de ennek a részletei nem átláthatók. Tehát nem tudom, hogy a Béláék mit buknának, vagy mit nem, hogyha eladják a tulajdon részüket. Józsi? Tehát, hogy ugyanannyit fognak kapni fél év múlva is, mint amennyit fél évvel ezelőtt kaptak volna. Világos, persze. Az, hogy látom itt a kommenteket, hogy igazán nem tudja senki sem, én meg aztán pláne nem vagyok hali szurkoló, hogy tulajdonképpen ki dönt ilyen kérdésekben, tehát a hierarchiát elmondanád Szombathelyen, hogyan működik, mert én csak azokat a Illés Béla fejeket látom áthúzva mindenfelé, tehát ki lehet ezért a felelős, mert azért a csúcson mindig csak egy góré van, most maradjunk itt ennél.
Igazándiból a vezetés négy emberből áll, belőlük az Illés Béla, aki névlegesen vezető. Szerintem a Béla semmilyen érdemi döntést nem hozott meg. Amikor én ott voltam vele együtt, hiszen én részt vettem a taggyűléseken meg döntési folyamatokban, ugye volt, amikor a közös levelezésben voltam nyilván, hiszen én voltam a tulajdonos képviselője. Tehát a Bélától én érdemi döntést soha nem láttam. Én talán nem bántódik meg a Béla, de én őt dönteni fontosabb dolgokban soha nem hallottam. És akkor van a Kóbor László, ugye ő az Illés Akadémiának a vezetője, üzletember, akkor van a Halmai Gábor, aki egyébként rendkívül okos ember, és van is pénze, meg át is látja a labdarúgást, illetve Tóth Miklós, a kihaladásnak az ügyvezetője. Tehát igazándiból a Halmai Tóth, Kóbor László hármas az, aki az érdemi döntéseket hozza, és akkor feltűnt az elmúlt években, nekem ugye egyéb okok miatt nagyjából másfél év kiesett, amikor nehezen tudtam nyomon követni a haladás dolgait. De, és akkor van ez a Homlok Zsolt nevű vállalkozó, aki a Mészáros Lőrinc lányát vette feleségül. Tehát az, hogy a Homlok Zsolt hogyan folyik bele a haladás dolgaiba, ez már számomra is átláthatatlan, de állítólag ő sem vesz részt a döntésekbe, vagy legalábbis nem vesz részt, de most meg egyébként szponzori szerződés kötötte a haladással. Tehát lehet, hogy ez a Homlok Kft.-nek a szerződéskötése már az előszele a változásoknak. Hát de Magyarországon nem ritka, hogy a fő szponzor felhívja ugye az ügyvezetőt, hogy mi történik a meccsen. Na de mindegy, Zoli. Megütötte a fülemet ez a önkormányzati tulajdon. Ugye nálunk is megy a hajcihő azon, hogy 49%-ba tulajdonos az önkormányzat, 51%-ba Leisztiger Tamás, az önkormányzat nem ad elég pénzt, nem ad annyit, amennyi százalékosan kellene. Ott most a haladásnál hány százalékba tulajja az önkormányzat? Ugye az van, hogy az önkormányzat, ugye az MLS előírta 3 vagy 4 évvel ezelőtt, hogy folyamatosan tőkét kell emelni, és azt hiszem 2014-es vagy 15-ös volt ez az előírás, csak az önkormányzat úgy döntött, hogy nem emel már tőkét, és ezért a folyamatos tőkeemelésekkel folyamatosan nőtt a Halmi Kft., ugye ez a Halmai Gábor és az Illés Béla közös cége, tehát a Halmi Kft.-nek ezzel folyamatosan nőtt a tulajdon része. Most nem tudom megmondani, hogy pontosan hány százalék, de az biztos, hogy az önkormányzati mondjuk szerintem egy 20-30% körül lehet, akkor még van egy Haladás Marketing Kft., amiben egy tőzsgyökeres haladás van bent. Ennek 5-6%-os lehet a tulajdon része, ő Csélei Árpádnak hívják, és gyakorlatilag ő az egyik szívelelke a haladásnak. Ő már akkor is Ali mellett volt, amikor kiestünk az MB2-t. Vagy amikor a Bíró Péter elvitte a csapatot Szombathelyről, csak az Illés Béláiknak meg szerintem egy ilyen 60-70%-a lehet most a Szombathelyi haladásba. De az, nálunk abból Szombathelyen soha nem volt gond, hogy az önkormányzat nem ad elég pénzt. Most gondoljatok bele, hogy az Illés Akadémiának a teljes infrastruktúráját az önkormányzat biztosítja, egy komplett középiskolát kaptak meg a teljes területével. Mi adtunk területeket ahhoz, hogy megépíthessék a centerpályákat, meg az edzőpályákat az Illés Akadémiához. Tehát ebből Szombathelyen nem volt soha vita. Persze az önkormányzat abban volt érdekelt, hogy ne adjon túl sokat, de összeveszésig soha nem ment el. Tehát nem volt az, hogy az önkormányzat spórolt volna a haladáson. Ugyanaz van Szombathelyen, mint például Diósgyőrben, hogy ez nem pár embernek a magánügye a haladás, hanem ez egy közösségi ügy. Tehát ez a szombathelyi embereknek az ügye, ezért az önkormányzat soha nem vette félváról a haladásnak az ügyét. Engem az érdekel... Igen? Bocs. Engem az érdekelne, hogy ugye itt folyamatosan az a vita a tárgya, hogy az önkormányzat nem ad annyi pénzt, ami a 49%, amit indokolna a 49%. De akkor haladásnál mindig az volt, hogy százalékos arányosan mindig annyit adott az önkormányzat, amennyit kellett neki adnia? Igen. Tehát az volt, hogy tehát amíg nem volt ez a, amíg nem engedtük át többségi tulajdont az Illés Béláiknak, addig az önkormányzattal folyamatosan a szerződés alapján teljesített a Szombathelyi önkormányzat. Tehát nem hallottatok olyan híreket, hogy a Szombathelyi önkormányzat cserbe hagyta volna a csapatot. De aztán az Illés Béláik pedig nekiálltak plusz pénzeket szerezni. Már akkor is picit furcsa volt, hogy miért nem az önkormányzat, vagy miért nem a haladás kapja a pénzt, miért az Illés Béláik magáncége. De ők nekiálltak pénzeket szerezni, és ezáltal ők tudták finanszírozni. Azt hozzáteszem, hogy amilyen pénzek áramoltak a fociba, azért olyan hatalmas mértékben nem kell már zsebébe nyúlni a tulajdonosoknak. Jó, Csaba, én 3 nevet mondanék neked, és kíváncsi vagyok a véleményedre. Az egyik a Halmosi, akit említettél, és a másik a Király Gábor, és a harmadik a Horváth Ferenc. Hát a Király Gáborral oldali csoporttársak voltunk.
egy oldali csoportba jártunk, meg ő is itt nőtt fel a Derkovicson, mint én, úgyhogy a Király Gabirai rosszat nem tudok mondani. Egyszer próbáltam őt is hazacsábítani egyébként, hogy kinyátszott Angliába, próbáltam a Harihoz hazacsábítani, ki is utaztam hozzá, de akkor nem jártam szerencsével. Én azt gondolom, hogy ha valakinek szívecsücske haladás, az a Király Gábor. Azt pedig nem tudom szakmailag eldönteni, nem nekem kell eldöntenem, hogy ő most milyen formában van. Azért egy Király Gábor az a Király Gábor. A Tucu esetében ugyanez. Tehát, hogy az ő testvére, az édesapja, haladásnak az ikonjai, ő maga is az, bár a Cucu azért néha nem tud a bőrébe férni, azért ezt mi tudjuk, de én azt gondolom, hogy tehát én nem tudok rájuk rosszat mondani. Tehát, hogy nélkülük a haladás már nem az a haladás lenne. A Horváth Feriről meg hát én azt gondolom, hogy neki sok keresnivalója nincsen Szombathelyen. Tehát, hogy most bármelyikünk lenne a haladás edzője, vagy akár az én kislányom lenne a haladás edzője, szerintem ugyanezeket az eredményeket hozná a csapat. Ő nem tudja azt a puszt hozzátenni, amit egy edzőnek hozzá kellene tenni. Mindenképpen elmondja, hogy ő jól csinált mindent. Igen, igen, szuper. Tehát, hogy végül is szerintem így meg is szereztük az első győzelmünket alatta, vagy már volt győzelmünk alatt. Már is tudom. Nehéz, igen. Hát egy jó focista volt, de én annyit azért a játékosoktól is visszahallottam, hogy nem kapják meg azt a puszt, amit mondjuk egy edzőtől meg kellene kapnia meg. Amikor egy edzőnek, nem tudom, az a legfontosabb dolga, hogy hogy nézzen ki, meg hogy álljon a haja, az azért kivető alukat hagyva magután. De na mindegy, szerintem neki ki nincs keresni valója, csak az a baj, hogy olyan szerződést kötöttünk vele, hogy akkor is ki kell fizetnünk, hogyha elküldenek. De talán megy magától. A hírek szerint majd megy Honvédhoz edzőnek. Atya úristen! Én hallottam egy másik csapatot is, én bemondom, hogy a Kaposvárt is hallottam már, hogyha feljut, meglátjuk. Szabolcs. Ugye most volt egy ilyen is, hogy a baráti körnek az elnöke lemondott, hogyha jól emlékszem. A Keringen Zsolt. Zsolt, igen. Hogy ez is egyébként ennek a szituációnak a folyamánya, és ez is ezért van, mert itt valami nagyon nem stimmel, és így a háttérbe mehetnek nyilván olyanok, amikről valószínűleg egyikünknek sincsenek pontos információi jelen helyzetben, de hogy ez összefügg? A Zsolt egyértelművé tette, tehát hogy gyakorlatilag a szurkolói kör elnöke, ő az, aki egy ilyen kapocs volt a klubnek a játékosok, vagy a klub és a szurkolók között. Én azt gondolom, hogy ebben tehát azért sok mindent elárul a helyzetről, amikor a szurkolói kör vezetője az első ember, aki föláll. Tehát, hogy a Zsolt pontosan tudja, egyébként ő az önkormányzatnál dolgozik, ezt kevesen tudják róla, tehát, hogy ő még ezt az önkormányzatnál való dolgozását is össze tudta egyeztetni ezzel az egész szituációval. Tehát ő pontosan, tehát a Zsolt pontosan tudja, hogy mi zajlott le akkor, amikor a Bíró Péter bejelentette, hogy elviszi az első osztályú csapatot Szombathelyre, és gyakorlatilag annak voltunk kitéve, hogy megszűnik egyik napra a másikra a labdarúgás Szombathelyen. És ő pontosan tudja, hogy ott azokban az években mekkora erőfeszítést tett mindenki, ők is, meg a szurkolók is, azért, hogy megmentsük a szombathelyi labdarúgást. És akkor most gyakorlatilag a Keringer Zsolt az elmúlt években azt látta, hogy mintha a történelem ismételné önmagát, visszatértünk a 2000-es évek elejére. Csak az a baj, hogy az többünknek az a problémája, hogy azt a társadalmi összefogást már nem látjuk jönni, hogyha most a csapat kiesne. Tehát, hogy mivel elvesztette a kapcsolata a szurkolók, az önkormányzat, illetve a szombathelyi haladás éltető emberek, meg a tulajdonosok között. Uh-huh. Tehát, mintha nem a mi dolgunk lenne a szombathelyi haladás. Tehát, hogy mintha valakiknek ez a magánbiznisz jelent. Aha. A stadion körüli probléma is ennek köszönhető, hogy ugye ott is ugye volt arról szó, hogy a csapat ki sem tudja fizetni, de akkor mégis, és akkor azért játszhatnak ott, de minthogyha jó, az egy dolog, hogy mik a tulajdoni viszonyok, de minthogyha nem is a csapaté lenne, most nem a tulajdoni értelmében, hanem inkább ilyen lélektani szempontból, ugye ezután a Herce Húce után egy kicsit fura volt. De hát ott ajándékba kapták a jó viselkedésükért az emberek. Így van. Igen, ja. Igen, napot kapta. Ja, bocs, elnézést. Hát ugye az önkormányzat a tulajdonosa a stadionnak, de meg az egész komplexumnak, csak ugye ez a nagyzási, valakik nagyzási hóbortjából nem egy az itteni körülmények
ehhez passzoló stadion sikerült fölépítenünk. Ugye az eredeti tervek is eltúlzottak voltak, akkor 9,6 milliárdba került volna, ebből lett 16. És ezt fenn kellene tartani, tehát hogy ilyen 4-500 millió forintra becsülik az éves fenntartását, és gyakorlatilag az önkormányzat a tulajdonos, és működtetni kellene ezt a komplexumot. És nem volt vállalkozó, aki elvállalta volna ennek az üzemeltetését. Tehát ugye ebből lett a Herce utca, hogy a Szombathelyi Haladás Kft-nek ugye bérleti díjat kellene fizetnie a komplexum használata után. Hát talán nem kellett volna ekkorát építeni. De hát ugye látjuk, hogy milyen stadionépítési láz van az országban. Józsi? Hát adás előtt beszélgettünk, hogy a forduló kibeszélő legyen előbb, vagy a vendéggel beszélgessünk, és azért tartottam fontosnak, hogy először a vendég legyen, mert ez nem egy szombathelyi probléma, hanem ez egy általános magyar probléma. Nézzük meg az összes olyan csapatot, akinek van valamilyen identitása, el akarják szakítani tulajdonképpen a gyökereitől. Ugyanezt pedig Diósgyőrben, ahhoz vagy szarik rá tulaj, vagy mondják neki, hogy ne foglalkozzon vele, Szombathelyen, Újpesten, nálunk a Ferencvárosnál is, tehát mint hogyha, és olyan csapatok jelennek meg az NB1-ben, akinek semmi keresni valójait. Tehát semmilyen sporton túli mondani valója nincsen, nem fogalmazza meg egy közösség közös gondolkodását, úgyhogy én azt látom, hogy ez egy tendenc, mint hogyha ez egy tendencia lenne az országban. Igen. És meg egyébként gazdaságilag sem indokolt. Tehát most abszolút. Neveket mondani tudjuk mindannyian, de azért egyébként pont a Haladásnál, azért a Haladásnál még bőven van néző, még most is, így is, hogy ez a szituáció, ahhoz képest, mint ami egyes helyeken van. Meg lehetne még menteni az NB1-es tagságot, vagy teljesen értelmetlen minden ilyen kísérletezés szerinted? Mármint a Szombathelyi Haladás? Igen, az NB1-es tagság. Hát én azt gondolom, hogy a számok azok makacs tények, vagy hogy szokták mondani, tehát hogy én nem látom azt a matekot, persze magyarok vagyunk, és amíg a matematikai esély van, ezt nem tudom, 30 éve hallgatjuk a különböző világjárványok a kiutásoknál, de tehát nyilván, amíg nem húzzák meg fölöttünk a vonalat, addig matematikai esély van a bentmaradásra, de én azt gondolom, hogy ennek nincsen realitása, tehát vagy ki tudja akkor mi van a háttérben, tehát ha most a Haladás, én lennék persze a legboldogabb, ha nem esnénk ki. Tehát mondjuk, hogy a Haladás nyerne zsinórban 6 meccset, és mellette pedig például a Diósgyőr nem bántva a DVTK szurkolókat, vagy hát mondjuk a Fejcsútot nem hiszem, hogy véget szengednék kiesni, de talán ő nincs is az alsó régióban. Tehát, hogy két csapatnak kellene sorozatban kikapnia, Haladásnak még legalább 4-5-ször nyerni. Ezt egyszerűen nem látom jönni. Tehát 3 meccset nyertünk az eddigi 20x fordulóból, úgyhogy... Persze, maradjon be a hali, csak szerintem erre egyszerűen nincsen esélyünk. Tehát most nem arra kellene erőfeszítéseket tenni, hogy milyen módon lehetne bent maradni, hanem hogy mi fog történni május 20-valahányadikát követően. De ebben semmilyen gondolkodás nincsen. Tehát nem ült össze a Szombathelyi Haladás taggyűlése, hogy akkor megbeszéljük a forgatókönyveket. Milyen edzővel, milyen játékosokkal képzeljük el. Most gondoljatok bele, hogy a Kuttor Attilát, a Molnár Balázs, ha jól mondom a nevét, tehát nem sértődik meg rám, és mi a Keneseit hoztuk ide Szombathelyre, a tengelybe, amikor a Haladás ugye a feljutásért küzdött meg, amikor az újabb első évünk volt az első osztályban. Tehát, hogy kik azok a játékosok, akiket mondjuk ide akarnak hozni a tengelyben, lehetőleg magyarok, kik azok a Haladás játékosok, akiket vissza akarunk hozni. De erre mondtam én azt, hogy egy épeszű klubvezetést egy Guzmics Rihárdnak egyszerűen nem engedi meg, hogy Pozsonyba tegye le a székhelyét. Tehát a Ricsinek itt kellene játszani a Szombathelyi Haladásban. Ki tudnák őt fizetni szerinted? Van annyi pénz a kasszában? A Ricsi nem kért volna annyi pénzt, mint amennyit a Bratislavától kért. Tehát ő kevesebbért hazajött volna. Tehát ez az ő otthona. Tehát ő egy szombathelyi csávó. Nyilván nem lett volna olcsó, de most gondoljatok bele. Megmozdult Kínából, eljött Pozsonyig, a Szombathelyi klubvezetés pedig nem törte össze magát. Talán egyszer vagy kétszer beszéltek vele telefonon. Tehát álljon meg, értitek, tehát Pozsonyból már nem lett volna messze eljönni a Szombathelyi Haladásból. Az akarat hiányzott. Na igen, mielőtt rátérnénk az aktuális forduló történéseire, az érdekelne engem elsőképpen, hogy ki lehet a rokár hírója a Haladásnak, akár edző, akár játékos, aki visszahozhatja a csapatot az NBA-be? Tudsz mondani olyan neveket így bedobni, akár tippként a mostani vezetőségnek, hogy kire lehetne ráhajtani?
Azért nem tudok neveket mondani, mert én azt élem meg, valószínűleg sok haladásszurkolóhoz hasonlóan, hogy mint egy picit a legkeveszett volna el a dolognak. Tehát amikor gondolkodnunk kell, hogy akkor most ki milyen nevekből áll a haladás kezdő 11-e, meg kik ezek a külföldiek. Tehát, hogy én nem vagyok külföldi játékos ellenes, de a szombathelyi haladásban azért nem volt divat, hogy 6-7-8 külföldi játékos van. Tehát, mintha lelkeveszett volna el a szombathelyi haladásnak. Tehát, hogyha visszanézi bárki az elmúlt 30 év haladás mondjuk keretét, mondjuk egy 20-as keretét, akkor azokban jó rész szombathelyi nevelésű játékosok voltak, és az a baj, hogy elmartuk a szombathelyi gyökerű játékosokat, meg elmartuk azokat a szakembereket, akik mondjuk a szombathelyi utánpótlásban dolgoztak. Tehát, hogy mintha lelkeveszett volna ennek az ügynek az elmúlt években, inkább ez ügyben kellene tenni, ehhez meg nyilván én egyedül kevés vagyok, meg a szurkolók is. Hát rendben, abszolút egyetértünk, hogy ezt nehéz lesz itt megoldani, de minden esetre én személy szerint szurkolok a haladásnak, mert erre a csapatra mindenképpen szükség van az NB1-ben, 6-12-6-16 csapatos. Zolinak még van egy kérdése. Engem az érdekelne, hogy mi a véleményed arról, hogy Radó a felcsúrba játszik. Hát, vagy a kis kokó meg a videótomba, és akkor még mondhatnánk neveket. Tehát nekem pont ez, és akkor még tudnék mondani a Nilés akadémista játékosokat, akik külföldre kerültek, meg olyanok, akik teljesen elvesztek. Vagy mondjuk szégyen szemre nem fogom tudni megmondani, aki az Illés Akadémiának a szakvezetője volt, és a fiai labdarúgók, a Pasba játszik Simon, hogy hívják, mi a keresztneve a... A Simon Andrásra gondolsz, nem? Igen. Ugye az édesapjuk volt az Illés Akadémiának a vezetője, már mind a szakmai vezetője. Tehát, hogy több olyan nevet tudnék mondani, akiknek bőven, vagy egy Iszlai Bencét elengedtünk Szombathelyről, aki még 2007-ben vagy 2008-ban jött a szombathelyi haladásra, és mert ő is az a típusú játékos, aki nem szokott a bőrébe férni, de én azt gondolom, hogy nem a jó nevelt fiúkból szoktak a legjobb játékosok lenni. Úgyhogy... Hát igen, tehát szomorú, hogy egy csomó jó szombathelyi kötődésű játékos, az nincs a haladás környékén. Jó, na akkor nézzünk egy-két kommentet a chat falról. Itt valaki írja, hogy szólni kéne Lőrincnek, majd ő megoldaná a dolgot. Már szóltak. Igen. Jó, oké, rendben. Itt Köves Kristóf kérdezi, hogy igazából mi lehet baj egyébként a helyi labdarúgással, hogy a csapatok így zugnak ki egyébként így az NB1-ből. Most lehetne mondani, hogy a tavalyi évet is, ugye, és hát most is indul a tendencia, hogy tényleg a tradicionális csapatok zugnak ki az NB1-ből. Már mindez hozzám kérdés? Igen. Hát azt tudom mondani, amit most nem tudom értem, melyik őtök mondott, hogy ilyen értetetlen folyamat játszik. Tehát, hogy egy mezőkövesd, egy kisvárda, és akkor még sorolhatnék, csapatokat én nyugodtan mondhatom, szerintem semmi keresnivalójuk nincsen az első osztályba, és ugye ezért is mondom azt, hogy ilyen pártitkárok csapatai játszanak, mint visszatértek volna a 60-es, 70-es évek, hogy azzal dörgölőzünk a vezérhez, hogy egyébként mi meg viszünk itt egy NB1-es klubot, tehát hogy teljesen érthetetlen ez a folyamat, és nyilván, hogyha az MLS meg egyébként 12 csapatosként működteti az első osztályt, akkor pont a tradicionális klubok közül egy csomóan nem fognak beférni, és el fognak sorvadni. Tehát, hogy nézzük meg, hogy tehát itt van egy Magyarország nagyságú ország, és Nyugat-Dunántúlról egyetlen egy csapat van bent az első osztályban a haladás. Tehát, hogy én szerintem elsorvasztják most persze vidékiként elsősorban a vidéki labdarúgást féltem, a budapesti csapatok azok jól megvannak ugye maguk között, de tényleg az van, hogy ahhoz, hogy valakinek a csapata főjusson az első osztályba, onnan kipörgetik a régi tradicionális klubokat. De miért nem egyszerűbb egy régi tradicionális klubot terelgetni, mint hogy kialakítani saját magadnak egy másikat, ezt nem értem. Ez azért lehet szerintem, mert hogyha van egy klubnak egy identitása, akkor az megmozgat embereket, és az nagyon nem jó. Tehát ez inkább jobbak azok a klubok a jelenkori akármilyen vezetésnek, akikkel nem foglalkozik semmi, saját játszóterüknek tekinthetik az egész. Nem, hogy beleszóljon, ez igaz. Igen. De egy Fradinál azért ezt nehéz megcsinálni. Hát nem volt annyira nehéz. Hát egyébként pont azt akartam mondani, hogy új identitást kialakítani, az meg nagyon bajos, hát ez pont Újpesten látszik, lásd a címert, meg az egész akármit, ami van itt a
monita háttérben, és akkor már tényleg lehet, hogy egyszerűbb egy identitás nélküli csapatot csinálni, aminek aztán lesz identitása 50-60 év múlva, ha még lesz. Ha még lesz labdarúgás. Az Na, nézzük a többi kérdések, miért kettő érdekes szerintem. Haladás fansz kérdezi, Csabi, Ferit nem lehet elzavarni szombathelyi közegből, és inkább kifizetni, csak tűnjön el, utána meg elkezdeni az építkezés a szombathelyi kötődésű játékosokkal, edzővel. Hát, hogyha rajtam múlna, akkor ez hamarabb meg lett volna lépve, de én is most egy szurkoló vagyok a sok közül. Tehát a mostani klubvezetés, tehát az önkormányzat most ilyen hajcívő van Szombathelyen, most az önkormányzatnak a legkisebb gondja is nagyobb annál, hogy most a Szombathelyi Haladás Kft-vel foglalkozzon, ami egyébként szerintem baj. Tehát össze kellett volna hívni a taggyűlést, és a taggyűlésen úgy dönteni, hogy el kell zavarni az edzőt is idehozni, egy mondjuk szombathelyi kötődéssel rendelkező edzőt, de túlmutat rajtunk, ezeket hát Illés Béláék nélkül ezt a döntést senki nem tudja meghozni. Most, hogyha Illés Béláék valami oknál fogva szerelmesek a Horváth Feribe, akkor Horváth Feri még ki tudja, meddig itt marad edzőnek. És addig nem fognak jönni szombathelyi kötődésű játékosok sem, hiszen a szombathelyi kötődésű játékosoknak, tehát egy cuccunak, meg egy Király Gabinak ugyanaz a problémája egyébként, mint a szurkolók nagyobb részének, hogy látják, hogy folyamatosan veszik el a lehető a szombathelyi haladásnak. És akkor inkább kitesznek egy cuccot, aki lehet, hogy odavágott egy külföldi játékosnak az edzés, ami nyilván nem helyes, de valószínűleg az a benne forrongó indulatoknak lehetett a következménye. Ha egyáltalán igaznak tudnak, hogy ez volt a hivatalos kommunikáció, hát én ezt hiszem is mondom. Jó, a másik fontos kérdés, hogy megérte eladni Kis Tamást? Nem, senkit nem szabadott volna elengedni a magyar meg a helyi kötődésű játékosok közül. Okay. Tehát ez egy tragédia, de ez annak a folyamatnak a része, amit mondtam. Tehát olyan, mintha szánt szándékkal csinálnák ezt az egész, ha le akarnák építeni saját maguk. Ennyire hülyék szándékosan nem, szerintem nem hiszem. Szabolcs? Mikrofonadat nyom vissza. Bocsánat, igen, elnézést. Igen, hát én nekem az a fő problémám itt, tehát hogy mondhatnám én azt, hogy hát most egy újpestit mit érdekel például a Haladás, de marhára érdekel, pont azért, mert ami elhangzott, hogy... A mezőköves, nem? Bocs? Mekkora feeling egy mezőköves, de Igen. Hát, ja, egyébként az szokott lenni, amikor ilyen csapatok ele játszunk, hogy kimegyünk, és akkor elszotyizunk, és így pont volt egy ilyen a múltkor, mert nem tudom, hogy kivel játszottunk, hogy azt vettük észre, hogy valami hírig van a pályán, és így kérdezettük körbe, hogy mi volt. És mindenki azt mondta, baszki, én pont nem néztem oda. Hát körülbelül ennyire érdekelt az, mert ott nem tudom milyen, tényleg nem tudom, mert a nevét csatom a csapatnak, akivel játszottunk, de hogy így nagyon furcsa volt ez a dolog, és ott esett le tulajdonképpen, hogy ez miért nem tartható. De ugye a Haladásnál egyrészt volt, vagy van utánpótlásnevelés, másrészt van szurkoló, harmadrészt meg ugye Szombathelyen nem tegnap előtt kezdtek el a futballal foglalkozni, úgy összegészében sem, és ez egy rendkívül sajnálatos dolog. Egyébként a Zoliékra is hasonló dolgot tudok mondani, és akkor, hogyha megnézzük, hogyha ez a folyamat tovább megy, akkor ugye azt mondtad, hogy a fővárosi csapatok jól el vannak egymással, hát előbb-utóbb nem lesznek el jól egymással ők sem egyébként, hogyha ez így tovább megy, és akkor majd nem tudom... De most a Honvédot is megveszi valami kormányközeli ember a mostani hírek szerint, PL fogja adni, tehát akkor a Honvéd marad első osztályú, csak változik a tulajdonosság. Hát így van, csak na mindegy, szóval Tiszakécske-Vácfrátót lesz az első, az NB1-be az első két helyezett, tehát így tök jó. Viszeljöttél? Itt vagyok, aha. Oké, rendben. Na hát akkor beszéljük ezt az aktuális heti mérkőzést, ugye a nagy győzelmet, a Kispestet vertétek 3-1-re. Hát, hál' Istennek. Senki nem számított erre igazából, tehát hogyha most már gyakorlatilag tipikszel, hogyha valaki tesz valamit, akkor úgy van, Haladás az biztos kikap, mindegy ki az ellenfél. Jelent ez bármit? Hát nagyjából ötös szorzó volt a vendég győzelme, tehát nincs semmi jelentősége. De azt nem tudom, hogy... Ugye kevesen tudják róla, hogy ugye én büntetőügyvéd voltam vagyok, és a Bunda ügyben védtem valakit a Bunda ügyben, úgyhogy amennyit én olvastam, hogy mi zajlott Magyarországon a 2010-es években egy Bunda ügyileg, hát vagy 2008 és mondjuk 2011 között, hát én már semmit nem lepődnék meg. De nyilván azt a három gólt be kellett lőni, meg van ez a győzelem, a győzelmet nem kell magyarázni.
meg például ott volt a vezetés, másodjára vezetés megszerző szabadrugás gólunk, hát az bármelyik csapat megirigyelte volna, úgyhogy én magam is meglepődtem, mert amikor vezettünk 1-0-ra, hát mondom, jó, akkor eltérjünk vissza, akkor 1-1, egyszer csak lett 3-1 a vége, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy szép győzelem volt, meg azt hiszem ez volt az első idegenbeli győzelem, most már nem tudom, egy év után. Elépít volt az ideje, mert 3 gólt sem mostanában dugott a haladás. Jó, hát meglátjuk, hogy ennyi állat élete túl lesz, nem tudom, milyen áldozások lehettek ugye a mérkőzésről, de meghallgatjuk akkor az edzők, mit nyilatkoztak a mérkőzésről, aztán visszajövünk még a meccsel kapcsolatban. Hogy az első fél időben a kapott gólig végül is mi domináltunk. Támadtunk, megvoltak a lehetőségeink, rossz döntéseket hoztunk, nem mertük elvállalni a lövéseket, amiről beszéltünk, hogy legyenek átlövések, mélységi beindulások a védők közé. Ezek nem történtek, meg nem úgy érkeztünk a labdákra, és egy eladott labda után, ugye, amire felhívtuk a figyelmet, hogy gyors játékosok vannak, le ne kontrázzanak minket, egy kontrából tudtak egy gólt rúgni. Aztán a második fél időben megint egy lapra tettünk mindent, mert kijöttünk a második fél időben, szerettünk volna gólt rúgni, gólokat tudtunk is egy gólt rúgni, tudtunk egyenlíteni, és utána megint egy kontrából, vagy pontosabban szabadrugásból, és a végén egy kontrából kaptuk a gólt. Fölöslegesen löbölgettük, ívelgettük be a védők mögé a labdát, magas játékosok voltak, mondtam, hogy szélről próbáljuk belőni, ne ívelgetni, próbáljuk nem mögéjük berúgni, nem közéjük berúgni, mélységből beindulni, és hát még akkor is, amikor lövőhelyzet van, akkor is még passzoltunk. Nem igazán volt ez a játék az, amit előre megbeszéltünk, vagy amit szerettünk volna játszani. Nyerni mindig jó, nagyon jó érzés, én nagyon szeretek nyerni, gondolom azért ezzel más is így van. Nagyon jó érzés volt egy ilyen szép stadionba egy kimondottan jó csapatot megverni. Azt gondolom, hogy ez már hetek óta benne volt a játékunkban, hogy nyerünk. Nagyon örülök, hogy ez itt és most sikerült. Nagyon nagyot mentek a fiúk, megérdemeltük a győzelmet, azt gondolom. A múlt héten azt mondtam, hogy 15 mérkőzésen rúgtunk 4 gólt, és ma nem is az volt a szenzációs, hogy 3 gólt rúgtunk, hanem az, hogy 1-0 vezettünk, kaptunk egy gólt, és arra rúgtunk 2-t. Tehát ez jelent egy csapatot, ez jelenti azt, hogy 90 percig mindent beleadok a pályán, és nem a mérkőzés után, vagy a mérkőzés előtt fogadkozok, hanem akkor, amikor a pályán van a lehetőség, és ezt a csapat ma nagyon jól kihasználta. Hát ennyit az edzőkről. Egyébként nekem mondták, hogy mondjam be azt mindenképpen, hogy Felinek üzenik haladás szurkolók, hogy modellügynökséget vezesne csapatot. Na mindegy, ezt muszáj volt bemondanom. Csabi, tudsz-e mondani bármi pozitívumot a jövőre nézve haladással kapcsolatban, vagy te is ugyanolyan pesszimista vagy, mint egy átlag szurkoló? Hát ugye én 7 éves korom óta járok meccsre, és mivel a haladás az Európában az egyik legtöbbször ingázó csapat, egyszer vezetünk is valami statisztikát, bármilyen ilyen statisztikát vezetnénk. Tehát egy szombati haladás szurkoló, gyakorlatilag ugye én a 80-as évek elejétől követem a csapatot, gyakorlatilag megéltünk mi már mindent. Tehát az nem lesz meglepő, hogyha a csapatunk kiesik, mert ezt sokszor megéltük. Bár szerintem az egyik leghuzamosabb időt töltöttük el az első osztályban most, hogyha az elmúlt 10 évet nézzük. Úgyhogy én azt gondolom, hogy haladás szurkoló attól még nem fordulna, nem dőlne a kardjába, hogyha kiesik a csapata, mert mindig élt a remény, hogy 1-2 éven belül visszajutunk. Én egy ilyen hurrá optimista beállítottságú ember vagyok, de azért vagyok egy fokkal pesszimistább, mert pont a lelket láttam elveszni, illetve tehát, hogy itt van egy 100 éves klub, vannak kialakult szokások, vannak tradíciói a klubnak, és ezek nagyon megsérültek az elmúlt években. Tehát, mintha elveszni látszódnának azok az értékek, na ezért vagyok pesszimistább az átlagnál, mert ez nem a mi csapatunk, hogy most nem akarok a szurkolók nevébe beszélni, mert nem vagyok rá feljogosítva, de én ezt nem érzem, ezt a mostani haladást a saját csapatomnak. Tehát ez a haladás nem az a haladás, amire én a 80-as évek elejétől jártam, vagy akár 10 vagy 5 évvel ezelőtt is lelkesen szurkoltam. Tehát, hogy amikor egy Rajos Dödi, egy Iszlai Bence, vagy Balassa Péter játszott a szombathelyi haladásban, az egy másik haladás volt. Ez nem az a haladás, ezért vagyok pesszimistább, de én azt gondolom, hogy egy haladás szurkolóban a remény sose hal meg. Tehát már 100 évet éltünk, még egy 100 év biztosan lesz.
Hát kitartást hozzá mindenképpen, és Csaba, nagyon szépen köszönjük, hogy a jelenítettel emelted a műsorunk színvonalát, és hát ugye tőlem sajnos el kell búcsúznunk, de reméljük, hogy látunk még itt a műsor kereteiben. Köszönjük. Én is, voltam. Hogyha hívtak, akkor jövök. Rendben, okay. Köszönjük. Köszönjük szépen. Szia. Szia. Na és Szabolcs még szeretne a Kispesthez szólni egy-két gondolatot, hogy meghallgatjuk Szabolcs. Igen, ugye itt elhangzott az ott, hogy az hogy nézett ki a mérkőzés előtt, vagy akár a mérkőzés közben, amikor még lehetett fogadni. Én ugye az edzői nyilatkozatokból ugye a Sukk Attila azt mondta, hogy az első félidőt uralták, de nem jöttek a helyzetek, a második félidőben jöttek a helyzetek, de túlhúzták. Most itt az otccal ezt rakjuk össze, és akkor egyébként megvan a megoldás. Hát tényleg egyébként már a harmadik gól az úgy nézett ki, hogy a Tonci Kukocs, akinek ugye a legszebb ballába van a All Over the World, ugye, az Oli szerint kettő is, mind egyszerre, a támadóval szemben megállt a 16-as sarkánál, támadónál a labda, és körülbelül olyan 14-5 másodpercet várt, mire a jobb hátvéd a haladásból valahogy felért, mert az még összeesett ott az előző szituációnál a saját szögletzászlójánál, és akkor nagy nehezen odaért, és beadta a labdát, elszaladta a jobb szélen, beadta a labdát, ott még egy védőnek el kellett ugrania, hogy egyébként a bogó legyen, de sikerült. Szóval, és tök jó megoldották. Most jó, komolyra fordítva, nyilvánvalóan nem lehet tudni azt, hogy ez így mi volt, de én kérdezném egyébként a Kispesttől, ha Kispest szurkoló lennék, hogy de ez mi volt? Mert rettenetes vagy, az én csapatomtól is megkérdezem persze azért. Jó, mielőtt rátérünk az Újpest MTK meccse és az edzői nyilatkozatot meghallgatjuk, előtte egy kommentet muszáj beolvasnom, mert nagyon szellemes. Tamás Dencs írja a következőt, mi van Priskinnel, nem a haladásban van? Eszembe jutott, amikor a bajnokság előtt volt a kis videó, ahol vagány tetovált játékosok mutogatták a túlulmezeket, most meg nézik a többieket hátulul. Jó, hallgassuk meg az Újpest és az MTK mérkőzés edzői nyilatkozatait, aztán majd Szabolcsot is, hogy ő mit gondol a mérkőzésről. Majd az első fél időben a kapott gólig. Az elmúlt három MTK elleni mérkőzésünkön nem tudtunk gólt lőni. Talán megtaláltak ellenünk valami mágikus formulát. Sokkal agresszívabban kellett volna játszani. A pálya nem volt annyira jó, de ez a Diósgyőr ellen sem jelentett problémát. Kicsivel több agresszió kellett volna, mint ahogy már mondtam. Minden tiszteletem az MTK-é, de arra számítottam, hogy nyerni fogunk. Első fél időben ugye ott volt a Sanyinak a helyzete, ami ajtóablak volt. Azban, hogy akkor könnyebb lett volna. Ugye második fél időben az Újpestnek voltak lehetőségei, de amit mondtam, tehát elfogytak a védekező játékosaink. De óriási szíve és lélekkel mentek a fiúk, és tényleg ami az erősségünk, hogy igazi csapat vagyunk, azt a mai mérkőzésen megmutattuk. Szerintem a bajnokságban egyedülként mi vagyunk az egyetlen csapat, aki az Újpestet háromszor hozta le, kapott gól nélkül, úgyhogy ez óriási pozitívum. Remélem, hogy a védekezésünk most már összeáll, ha bár ugye megint kiesett egy ember. Én úgy gondolom, hogy az MTK-nak a helye előrébb van. Bízunk benne, hogy ezek a szerencsétlen sérülések most már el fognak is kerülni minket, mert az most már tényleg egy kicsit sok. Nekünk mindig is mumos volt az MTK-ban, ebben a szezonban is úgy néz ki, de ma egy nagyon jó mérkőzést játszottunk, sok helyzetet alakítottunk ki tényleg. Ma nem ment be, ami múlt héten, úgyhogy bízom benne, hogy a jövő héten ezek be fognak menni. Na, itt is vagyunk. Hát Szabolcs, döntetlent játszott az Újpest, ebben semmi meglepő nincs. Csoda az, hogy gólt se rúgott? Nem csoda. Most mi van? Hát ugye az előző héten ott van a Zolinak, hát rendezői bal, igen. Szerintem azt most így ellőttük a puskaporunkat egy időre, de egyébként meg így komolyan, ez egy olyan mérkőzés volt, ahol egyik csapat sem akart így igazából semmit, csak úgy csináltak, mintha akarnának. Nem, az MTK még úgy sem csinált, mint hogyha akarnának. És egyébként kezdem unni azt, hogy van egy MTK, aki egyébként így játssza az ő saját maga futballját, de olyan rettenetesen, langyosan, olyan sehogy se. És ugye a múltkor volt arról szó, hogy
a derbin ugye azért sikerült egy döntetlent elérnünk, mert a, nem is tudom már melyik szakkommentátor mondta, mert mi lehúztuk a mi szintünkre a Fradét, ők belepunyadtak az egészbe, és akkor a végén valahogy találtunk egy gólt. Na ez a meccs az ugyanilyen volt, csak most az MTK csinálta ugyanezt velünk, és így én nem is értem, hogy ez így. Az MTK-nak egyetlen egy helyzete volt, de a 20. percben R. Sándor ugye meglépett a védők között, illetve nem jól mondtam, közelem volt a védőkhöz, körülbelül 10 méteres esről lépett meg. Persze nem sikerült berúgni a szerencsére, de azt csak így mondom, hogy sem, már annyira vigyáznak, hogy még az élő közvetítésben sem lehetett látni, hogy óriási les volt. Hát az összefoglalóban meg aztán végképp nem. És így R. Sándor elhitte, hogy ő el tud. Tehát, hogy tényleg elhitte, hogy ő el tud futni, és 20 méterrel megelőzi egyébként a védőket. Szóval ez nem csak azért rossz, mert egyébként elviszi az eredményt, hanem a R. Sándornak a saját magáról alkotott képét is egyébként elég erőteljesen befolyásolja. És nem feltétlenül az jó önismeret irányában. Egyébként, amikor kimentünk, nézegettem, és mindig az szokott lenni mostanában, és most is az volt, hogy hát azért én egy kicsit így én kérek elnézést, hogy csak ennyien vagyunk, és ilyen 2780 néző volt. Mint kiderült, ez volt a második legnézettebb mérkőzés, így is. Úgyhogy azért máshol mit érezhetnek, szóval, hogy azért ez tényleg így nagyon, nagyon, nagyon nem volt jó. Egyébként azt kell, hogy mondjam, hogy így megnéztem az Instatot, hogy néztek ki az adatok. Gyakorlatilag passzban 81% a 75-tel szemben az Újpest javára, labdabirtoklásban egyébként én többnek éreztem kint, de a számok azok magas dolgok, 51-49 volt az Újpest javára, lövések 10/5, illetve 5/2, tehát a lövések, illetve a kaputterülés, és párharcokban 58-42, az Újpest javára szintén. Ilyen instat adatokkal egyébként mondjuk 5-0-ra szoktak nyerni csapatok, nekünk sikerült lehozni 0-ra, és egyébként Vignyev is, gondolom, hogy tök büszke, hogy nem kaptunk gólt, hát egyébként így én is gratulálok neki. Ami meg nagyon fontos, és ezt szeretném mondani, mert én ezeket mindig szeretem, amikor ilyenek előfordulnak egy mérkőzésen, hogy nem az, hogy a Dajs Bence lesérült, mert az sajnálatos dolog, hanem hogy a helyére érkező és jobb hátére játszó, és most én leírtam direkt magamnak, és elnézést, de nem tudom, hogy kell őt mondani, Bicilia vagy Bicilia Anton állt be, aki mindössze 18 éves, jobb hátvédként játszott, és egyáltalán nem rosszul, sőt. Tehát nem lógott ki lefelé az MTK-ból, bár az MTK önmagából lógott ki lefelé, azt kell, hogy mondjam, és mi meg mentünk utána. Úgyhogy ez így játszódott le ez a meccs. Igazából szerintem annyi volt a két csapat között a különbség, hogy nekünk talán volt még akcióból is talán zicserünk, az MTK-nak csak lesből volt. Most nem az MTK-t fikázom ezzel, hanem a bírót. Azért értse jó mindenki. Józsi? Hát olyan, mintha átaludtam volna egy 10 évet, és megint Foxy, Sajjo, Durandi, Obdobó, Viszolja, meg ilyenek játszottak volna az Újpestben. Így ránéztem, csak azért tudom, az Újpest ámbra egyik veretes tagja volt a tanítványom, és minden reggeli jegyzésen fölmondta a népsort, és megtanultam. megtanultam ezeket, de komolyan most, nem is tudom, tehát így elég szép sor, mint a, de jobbak egyébként, mint a magyarok, mi a véleményed? Hát szerintem fizetőképesebbek, vagy hajlandóbbak, van egy olyan erős gyalunk, ugye egy részük. Másrészt viszont egyébként azért van némi pozitív változás, mert az továbbra is negatívum, és amit ugye a Zsótér elmondott az előző mérkőzés után, hogy ő azért bejött cserébe, és azért mit tudom én, 15 perc alatt egy gól passz, azért az nem olyan rossz, nem? Tehát, hogy és azt mondta, hogy ő szerintem most úgy megcsinálta azt, amivel ő bekerülhet a kezdőbe. Ehhez képest a Nagy Dani játszott baloldali szélsőt, aki se nem ballábas, se nem szélső, hát se nem játszott valójában, csak ott volt a pályán.
És amikor bejött egyébként a Zsótér, illetve az új igazolás Szolomon, és aztán a Beridze is, azért ott már látszott a végén megint, abban az 5 percben azért voltak bajok. De azért mondom, hogy van pozitívum, mert eddig elő nem fordult, hogy támadókat hozzunk be, még akkor sem, hogyha adott esetben vezetünk, de ez egyébként már a múlt héten és most is megtörtént, úgyhogy a Vignyevicsben valami eltört, de szerencsére így jó irányba hajlott meg, mert úgy néz ki, hogy legalábbis így a cserék arra mutatnak, hogy akar nyerni, bár az is igaz, hogy eddig egyébként támadókat nem nagyon lehetett behozni, bár a Zsótért mindig be lehetne, illetve kezdő lehetne, mert én azt gondolom, hogy abban, hogy föl van rakva a csapat, én nem gondolom, hogy a Nagy Dani az nem jó játékos, hanem azt gondolom, hogy azon a poszton ő nem odavaló, mert azt ő nem tudja jól játszani. Na igen, pont ezt akartam kérdezni. Tehát, hogyha én mondjuk valamiért megnéznék egy Újpest meccset, az pont a Zsótér játéka. Tehát egyedül számomra ő az, aki bármi izgalmasat tud nyújtani a pályán. És én pont egy olyan karakter, ami jellemző is volt mindkét az Újpestre, hogy egy ilyen játékos játszott ott, ahol a Zsótérnek játszania kéne. Hát igen, és egyébként ugye pont a múltkor volt az, hogy, és ezt talán mondtam is a műsorban, hogy a Görös Titi bácsi mellett volt szerencsém nézni meg a mérkőzést, és akkor, amikor 1-0-ra vezettünk, akkor azt mondta, hogy hát nézd, ott van, ha van egy ilyen középcsatárom, aki csak arra képes, hogy 10 méteren belülről biztosan beüti a labdát, hogyha neki jön egy labda, akkor nekem semmi más dolgom nincs, mint edzőnek, hogy beteszek két olyan szélsőt, aki meg semmi más nem tud csinálni, hanem csak elmegy szélen, és bepüfölő a labdát zsák számra, és nyerni fog. És egyébként érdekes, mert bejött, aztán jött be a Zsótér jóval utána, és utána még volt 3 gól, azt hiszem, és vissza is kérdeztem, hogy így gondolta, és mondta, hogy hát körülbelül lesz kéne játszani. És akkor így nem értem el az eddigieket. Zoli? Zoli, valamiért nincs hangod. Abszolút. Nincs hangom? Nem, most kezd megjönni. Mondjad? Ez komoly? Most van. Igen, most jó. Jó, oké, tehát ezt nem értem, hogy a Zsótér csere volt ellenünk, ugye beállt, gól, passz, gól. Tehát, hogy mit kéne a csávónak csinálni, hogy kezdhessen? Tehát, hogy nincs valami ott tetett, Szabolcs. Én tudom, hogy mit kellene csinálni. Ő azt hiszem, a belvárosban lakik, és ott nem lehet tehenet tartani. Így nincs, aki tejeljen. Tudod? Jaha, értem. Tehát, hogy... ja. De én azt mondom, hogy ő nem is az a tófizikus lehet amúgy. Igen? Nem. Ő egyébként egy ilyen nagyon egyenes jellemű srác, ő tényleg, ami a szívén, a száján, de én azt hiszem, hogy most ez az utóbbi időben azért ez így kezd megtörni, mert azért neki volt ebből konfliktusa úgy egyébként is az edzővel, és szerintem ennek is köszönheti, hogy most ez a szituáció, de azt gondolom, hogy miután szűk a keret, azután eljön az ő ideje, mert egyszerűen nem lesz ki tud állítani, és akkor végre meg tudja mutatni. De persze ez olyan hülyeség, az olyan, mint hogyha azt mondanám, hogy sérüljenek meg a csapatomban a játékosok, de nem kívánom ezt senkinek. Vagy egyszerűen ismerődjön már föl, és egyébként ez a Vignyevicsnél nagyon nehezen megy. Például a Szankovics, aki mostanában kirobbanthatatlan a keretből, bár egyébként most pont le lett cserélve, hát neki is volt egy olyan időszaka, hogy egy fél évet nem játszott, mert éppen a Vignyevicssel volt valami kis nézetelt, elszámolási vita, gondolom. És akkor így, akkor egy fél évet nem játszott, de aztán most így megint. Oké, két apró kérdés egyébként Újpest ügyben. Egyrészt, hogy az Istenbe lehet az szerinted, Szabolcs, hogy továbbra is az X-re ilyen sokat fizetnek a fogadóirodák, ha az Újpest X-et játszik? Másrészt egyébként ti most a második helyre hajtotok, vagy arra, hogy ti legyetek az X királyok? Hát figyeljetek, bennünk van az X, tehát én már gondoltam, hogy lehet, hogy itt az lesz, hogy valami dalversenyen elindulunk. Ja. Tehát, hogy valami ilyesmi lesz ebből. De egyébként én azt gondolom, hogy ez a mérkőzésnek az lett volna a kulcsa, hogy végre lehetett, ha ezt megnyertük volna, és egyébként számunkra kedvezően alakult a többi eredmény, egy meccsen, vagy egy meccsnél nagyobb előnyt szereztünk volna. Itt, innentől kezdve lett volna értelme annak, hogy szabadon lehet előre nézegetni, szabadon lehet játszani, és meg lehet kockáztatni egy kicsit kevésbé defenzív felállásokat, stratégiákat a pályán.
Így most megint nem lehet, viszont hogyha jobban megnézitek, én azt hiszem, hogy valahol az utolsó, talán a, nem is tudom, a felcsútnak talán, vagy nem tudom kinek, azt hiszem 8 győzelme van. Ott valahol a vége felé. A felcsútnak 8 győzelem, 3 döntetlen, 12 győzelem. Nekünk 9 győzelmünk van, tehát egyetlen egy győzelemmel több, és úgy tudunk a harmadik helyen lenni pontokkal, hogy végül is rengeteg X van. Tehát igen, tulajdonképpen, ugye 4 vereségetek van, mint ahogy a Ferencvárosnak is. Igen, tulajdonképpen, hogyha most de ezt csak tényleg matematikai alapon mondom, mert egy ilyen meccs az nézhetetlen, szögezzük le, jó? Tehát, hogy matematikai alapon, hogyha egy olyan bajnokságban játszol, ahol rendszeresek a körbeverések, és ott sok X-et tudsz játszani viszonylag moderált mennyiségű győzelem mellett, akkor ott vagy az elején. És kész. És csak az a baj ezzel, hogy ez nem az Újpest foci, ami ennyire defenzív, meg azt nem értem, hogy egy ilyen csigalassúságú, mamutul mozgó, és egyébként teljesen átlátható MTK ellen, ami játszott most, az ellen miért nem lehet gurítani 3-at? De simán, tehát nem az, hogy meg kellene különösebben szakadni, hanem csak így azért, mert szerintem az a keret, ami most játszott egyébként az MTK ellen, az 3-mal jobb. Hát ennyi. Mindenesetre az MTK-nál mindenképpen baj van, az látszik, mert nem úgy jönnek az eredmények mostanában, úgyhogy hát lehet, hogy tényleg még az lesz, hogy hátrafelé kell tekinketni nekik is, vagy akár a Paksnak. Na mindegy, menjünk tovább a következő mérkőzéssel. A Debrecen, hát a felcsúlt Debrecen mérkőzéssel, hogy meghallgatjuk az edzőnyilatkozatokat, és bejön az adásba Csibó is, hogy először az edzőket hallgassuk meg. Az elmúlt 3 MTK ellen. Azt kérem, hogy még domináció legyen a játékunkba, és mi tudjuk, de csak picit félünk mindig vezetőkre. Mindenki menekül a nemzetközi szereplésre. Arra figyelünk, hogy maradjon ez egy nulla, és nem megyünk, hogy lőjük a második gólt és a harmadik gólt. Minden arra várjunk, inkább ez egy nulla, és azt én nem úgy szeretem. Én vagyok az edző, tehát a kikap a csapat, az enyém az első számú felelősség. Én várom is, tehát nyilván, de ugye úgy nagyon nehéz, hogyha kiesnek játékosaink, nem tudjuk őket pótolni, és én ezt elmondtam a szezon előtt, ha kiesnek labdarúgóink, akkor vékony a támadó szekciónk, a támadó középpályán is, a csatár sorba is kevesen vagyunk. Sajnos a mi klubunknak nincs meg az a lehetősége, hogy tudott volna igazolni, ugye egyedül klub vagyunk, aki nem tudott igazolni, tehát így nagyon nehéz, ma is mindent megpróbáltak a srácok, sajnos látszott, hogy előre hiába próbáltuk irányítani a játékot, ugye nem sikerült pontot szereznünk, pedig mondom, mindent megtett a csapat, sajnos nekünk ilyen lehetőségeink vannak a mi klubunknak. Na vissza is tértünk, és kapcsoljuk Csibut is. Reméljük, hogy itt van egy Csibó vonalban. Nézzük van, egy hangulát. Csibó. Sziasztok, kellemes estét kívánok mindenkinek. Hát gyorsan akkor így a DVSC-ről is beszéljünk egy kicsit. És hát elég furcsa ez a helyzet, tehát ne gondoljátok, nem azért nem jöttem, mert mondjuk olyan nagy verést kaptunk volna mi is, hogy nem mernék itt az arcommal megjelenni, nem úgy, mint mondjuk a diósgyőriek. szóval verést kaptunk, és ettől függetlenül elég csúnyát, hiszen nem tudom, hogy ki az, aki tisztában van vele, de a felcsút ellen még soha nem kapott ki a DVSC NB1-es találkozón, tehát kupameccsen tavaly kikaptunk tőlük ugyan, de NB1-es meccsen ez volt az első, hogy a felcsút a DVSC-t képes lett volna megverni. Hát kellett hozzá két dolog, az egyik az egy Kassai Viktor nevezeti úriember, akit sokszor szoktunk emlegetni, a másik pedig kellett hozzá a DVSC vezetősége, akik úgy döntöttek télen, hogy ó, jó, van ott nekünk az a dobogó, meg ott a felsőház, meg minden, meneküljünk mi is egy kicsit a nemzetközi kupa elől, úgyis benn maradunk, már nem kell igazolni. Ugye ezt Herceg András el is mondta, hogy az egyetlen olyan csapat a Loki, amely nem igazolt télen játékost, ami egyébként annyira nem igaz, hiszen érkezett a mezőnyben is kiváló a játszó Rabina Alex, mint kapus a Nyíregyházától, de igazából nem érkezett segítség. És
Hát most kérdezi Jánorbi, hogy Csibúgya a Diós Györgynek is segíteni fog a Szent Loki, hát nekik már segítettünk egyszer, utána be is indultak elég rendesen, és hát most segítettünk sajnos a Felcsútnak is, pedig nagyon szépen nézett volna ki ott hátul az a három csapat, így 24-24-24 ponttal, nem beszélve arról, hogyha nyertünk volna, akkor most mi ismét a dobogó lennénk, de hát nem kell nekünk a dobogó. Kassai Viktorról beszéltem, hiszen egy olyan 11-est fújt be, ami még a visszajátszások alapján sem egyértelmű, de ő hezitálás nélkül a 11-es pontra mutatott, és azt mondta, hogy hát srácok, ez 11-est ér. Én a visszajátszások alapján úgy látom, hogy inkább Kusnyírnak a mellkasáról pattant ki, tehát el sem jutott odáig, hogy kézre érjen a labda, de hát Kassai Viktortól már látunk ennél kevésbé 11-est érő megmozdulásokat is 11-esnek megítélni, ezen nem csodálkoztunk. Ami jobban bántott szintén bírói hibák, az az, hogy kétszer is volt olyan, amikor egy az egyben mentünk a kapusra, és visszafújták les miatt, és a visszajátszásból mindkétszer kiderült, hogy nem volt les, ráadásul az egyik alkalommal még a kommentátor is mondja, hogy hát igen, itt megállítottuk a képet, ezen is látszik, hogy ez les volt. És közben ott van beragadva a védő, tehát na mindegy, ettől függetlenül nem érdemeltünk volna a győzelmet, de talán még döntetlen sem, nem volt jó mérkőzés, nem játszottunk jól, és ezzel egyébként idén megszereztük már a harmadik vereséget is, 7 mérkőzés, 2 győzelem, 2 döntetlen, 3 vereség, tehát tényleg egyedül eddig, amit fel tudunk mutatni tavasszal, az egy Zsóri ollózás gól, meg egy nagyon szerencsésen megnyert meccs a Ferencváros ellen. Minden más az én azt mondom, hogy kritikán aluli. Az Újpest elleni 0-0 talán ott még belefért első meccsnek, de semmi más nem fér bele. Nyilván az Ajka ellen tovább jutottunk, ennek is lehet tapsikolni, de hát hogyan? Úgy, hogy idegenben vezetett ellenünk az Ajka, úgy kellett fordítanunk, meg úgy, hogy utolsó perces góllal, aztán idehaza 1-0-ra vezetett az Ajka. 1-0-ra vezethetett volna az Ajka, ugye, hogyha belőnek egy 11-est, de azt védte Kosicki, és hát utána döntetlen lett a mérkőzés vége, 1-1-jel fejeztük be a találkozót. Úgyhogy pedig az volt ugye az ingyenes mérkőzés, ahova így kilátogathatott 1-2 ezer ember ingyen. Úgyhogy nem vagyunk most Debrecenben elégedettek. A csapat teljesítménye sem az igazi, de elsősorban ez inkább arra vonatkozik, hogy rendkívül gyenge a DVSC-nek a kerete. Nincsenek cserejátékosok. Tehát gondoljatok bele, égtek a idegenben a Felcsút ellen 1-0-ra. Mit tesz ilyenkor egy edző? 3 embert kiküld melegíteni, vagy 2-t, nagy gyerekek, most beálltok, és valami lesz. Nem tudott kit becserélni Herceg András. Egyetlen egy cseréje volt, az is a 18 éves Zsóri Dániel, akitől még csodát azért nem szabad várni, pláne, hogy már egyszer csinált, de nem ez a feladata most, és az edző hátrányban egyet tud cserélni, mert van még a kispadon 2-3 védekező középpályása, 3 védője, meg egy kapusa. Most kit hozzon be. Tényleg cserélje be a Rabina Alexet, mint cserekapus, tehát jó lesz majd, hogy csatárnak elő, tehát ez így nevetséges, ezt nem lehet így komolyan venni. És hát nagyon sajnálom Herceg Andrást emiatt, mert ő viszi el a balhét, azt a balhét, amit nem neki kellene elvinnie. Hogyha Debrecenben egy picit is komolyabban foglalkoznának és törődnének ezzel a csapattal, akkor igenis reális lenne az, hogy a dobogóról álmodozzunk, így nem reális, úgyhogy jött egy újabb vereség, hogy mi lesz ezután, tényleg megjósolni sem lehet. Én abban bízom minden meccsen egyébként az NBA-ben, és most is ebben bízom, hogy olyan meccseket játszunk, ami nézhető, ami izgalmas, ami látszik az, amiről egyébként a vendégünket is hallottuk a haladása kapcsán, hogy van szív a játékosokban a saját csapataik iránt, a saját csapatuk iránt. Debrecenben egyre több ilyen játékos van, de még nagyobb intenzitás kell, és sajnos azt tapasztalom, hogy a fiatalabb játékosaink is megelégednek azzal, ahol most vannak. Nem akarnak tovább menni, nincs meg az a kellő motiváció, hogy miért fejlődjünk, miért fejlődjenek, és ugyanazokat a hibákat elkövetik hétről hétre. Nyilván nem csak bennük van a hiba, de jelen pillanatban így ilyen felemás helyzet van Debrecenben, hiszen kiesni azért nem fogunk, bár az a 10 pont az nem olyan sok, de hát azért csak nem fogunk kiesni, dobogó így nem nagyon lesz, de hát tényleg az a nevetséges, hogy egyébként szerintetek ki lesz a dobogón? Őszintén, ki fog a harmadik helyre érni? Mondtok egy-egy gondolatot? Újpest. Nem bírja megúszni az... Szerintem az Újpest. Szerintem a Kispest. Szerintem megint ránk jön ki a bolcsapka. De legalább játszatok, mert megint lehet most nem a Sevillával, hanem valami mással. Arra egyébként büszkék lehettek azokra a meccsekre, tehát az ott frankó volt még akkor is, hogyha az eredmény nem volt túl szép, de
de legalább ott lehettetek, mert most már mi ezt is nagyon hiányoljuk. Tehát én azt mondtam télen, hogy egy dologba bízok, hogy nemzetközi kupát érő helyen ér véget a Debrecen menetelése, de hát így nem fogott érni. De aztán persze ki tudja, lehet, hogy a következő hetekben majd megint történnek pozitívumok, de az a baj, hogy ezek esetleges dolgok, mint a zsúrigói, és tehát az nem lehet kiszámítani, nem egy olyan dolog, hogy nem majd mindig megtörténik, tehát a csoda azért csoda, mert nagyon ritkán van, és akkor nagy dolog. Én nem számítok arra, hogy ez nagy mértékben változna, mert mint mondtam, emberhiányban, nincsenek csatáraink, nincsenek játékosaink, akik be tudnának szállni, és segíteni a csapatnak, úgyhogy ez nehéz. Most Debrecenben én azt gondolom, de volt már nagyon sok ilyen mérkőzésünk, például idén csak a Kisvárda ellenét, hogyha említem, ahol nem játszottunk jól, és hát olyan vereséget szenvedtünk, amit nem lehet megmagyarázni. És ezek fájnak azért a szurkolóknak, úgyhogy nehéz nekünk is lelkesedni ilyenkor, de aztán jön a következő hét, és akkor jön a következő meccs, aztán a szurkoló az mindig olyan, hogy reménykedik, hogy majd ott jobb lesz. Józsi? Igazán csak egy pár mondat, én nagyon sajnáltam a Herceg Andrást, azt hittem, hogy elsírja magát a nyilatkozat közben, és annyit láttam az ilyen Tőzsér Dani féle profi labdarúgókról, hogy ők azok csak a profizmusnak odaig jutnak el, hogy túl tudják magukat tenni egy-egy csapaton. Tehát ha most átmenne, mit tudom, egy Mezőkövesdre, abban a pillanatban Mezőkövesdre. Tehát nem is, egy pillanatig nem merül fel benne a felelősség. Ennyi lenne. Debrecenben egyébként Szakály Péter esete nagyon ilyen jellegű volt. Tehát elment a felcsútba, és ennyi. Az ellenpélda pedig ott van mondjuk Bódi, aki meg azt mondta, hogy ő akkor is visszajön a videótomból, és akkor egy új tiszta lappal indít. Szabolcs? Hát itt én is Herceg Andrásnak a nyilatkozatát boncolgatnám egy kicsit. Ugye ő azt mondta, hogy nyilvánvalóan első rendűleg, vagy elsőként ő a felelős ennek, de azért hozzátette, ugye amit Csibó elmondott, az igazolások körüli szituációt, tehát hogy a nem igazolást, illetve azért még egy az ő saját, tehát az ő kultúrát módján, tehát ez a Herceg András, ő azért nem fog valószínű magából ki kell ordibálni mindenféle meggondolatlan dolgot, és azt mondta, hogy ezen a héten, vagy egy héten belül a harmadik 11-es volt ellenünk, ami döntő volt. Azért ő itt, hogy értse mindenki, ha az MLS nem érteni, hogy ez azért már mégis sok, illetve, hogy ő pontosan tudja, hogy ez a 11-es nem volt 11-es, mert nem volt az. Tehát, hogy ezen egyébként lehetne vitát nyitni, de fölösleges, mert nem volt az. Tehát, hogy ez körülbelül olyan dolog, mintha azon vitatkoznánk, hogy most lila az ég vagy zöld, nem, az kék. Tehát sajnálom, de kék. Tehát, hogy így teljesen mindegy. A másik dolog, ami meg még nagyon fontos volt a felcsútnál, négy olyan ember kezdett, aki össze-vissza, aki az előző fordulóban is kezdő volt. Magyarul a felcsúton két egyforma színvonalú, legalább egyforma színvonalú sor van, és mégsem tudnak jó eredményt elérni, hála jó Istennek egyébként. Ez ugye nekem két dolgot mond. Egy, hogy van pénz, kettő, hogy ezt nem jól használják föl, három, valószínűleg van náluk egy csomó olyan játékos, aki csak azért van ott, hogy parkoljon, és nem máshol játszon. És az azért nem túl sportszerű magatartás, én ezt így gondolnám. És csak mondom, hogy Harris viszont kezdett, most akkor mi van vele? Kezdett. Igen. Hát mondom, hogy ez van vele. De nem arról volt szó, hogy ő távozóban lesz onnan? Megszerették. Ja, tényleg, bocs. Egyébként megszerették igen. Az okos játékát. Igen, igen. Egyébként még néztem szintén itt is Instatot. Gyakorlatilag én azt találtam, hogy igazából a felcsút nem mondjuk párharcokban és labdabirtoklásban volt jobb, a többiben inkább a DVST dominált ezen a mérkőzésen, amit egyébként mondott Herceg András, ő úgy érezte, hogy ez inkább ilyen kiegyenlített mérkőzés volt, és igen, hogyha levonjuk a kassait, akkor az. Tehát akkor X. Van-e bármi hozzáfűzni való Csibu ehhez? Még Zoli akar valamit hozzátenni. Az rendben, csak hogy ehhez. Ja, hát majd utána Zoli nagyon mondom. Akkor Zoli mondom. A kiegyenlített küzdelemről nekem most műsor alatt átküldtek egy képet az első félidőről. Labda birtoklás 57-43%, kapura lövés 1, illetve 0, kaput eltalál lövések 0, illetve 0, kaput nem eltalál lövések 1, illetve 0, védések 0, 0. Hát ez tényleg egy kiegyenlített mérkőzés. Egy nulla.
Nagyon-nagyon sok minden történetet, és a komment még, amit kaptam hozzá, hogy szerencsére bedobások voltak. Igen. A helyzet az, és akkor ez a te kommentedre is, és Szabolcsira is választod, hogy nyilván ez most nagyon frusztráló lehet, hogy 3 meccs 3 tizi, úgy, hogy igazából egyik 11-esre sem lehet egyértelműen azt mondani, hogy 11-es volt. Tehát talán a Paks ellen itt, hogy ha olyan szögben állt a bíró, akkor talán azt látta, de hát ácsorgott egy helybe Tőzsér, nem tette ki a lábát. Igazából annyi történt, hogy elfutott mellett a játék, és akasztotta a saját lábát könyves Tőzsérbe, hogy elessen és tizi legyen. Aztán, amit kaptunk az Ajka ellen, hát az egy teljesen jogtalan 11-es volt. Ami meg most itt volt, arra szintén azt tudom mondani, hogy egy játékvezetői tévedés, de nagyon fontos hozzátenni azt is, hogy hány gólt is lőttünk a Paksnak? 1-et. Hányat az Ajkának? 1-et. Hányat a Felcsútnak? 0-át. 0 rugott góllal nem lehet mit kezdeni. Tehát azzal, hogy megnézzük akkor az egész meccsnek a lövési statisztikáit, azzal, hogy nem kerülünk helyzetbe, nem vagyunk ott, mert teljesen más egy olyan meccs, ahol végig dominálunk, nyomunk, ott vagyunk, közel állunk hozzá, vezetünk egy nullára, jön egy nyomorult kis ellentámadás, elesik egy játékos, 10 és 1-1 a vége. Teljesen más a hangulata egy ilyen találkozónak, vagy hogy nem lövünk gólt, és úgy a kontratámadásból a 80. percben 11-esből gólt kapunk. De itt teljesen ilyen szempontból mindegy volt, mert most mi is lett volna, hogyha nincs az a tizi? Mondjuk marad a 0-0. Ok, 1 pont. Előrébb van vele a DVSC? Nem. De hát a Felcsútsát volna vele előrébb, úgyhogy itt nem akarok utalgatni, hogy megint leadjuk a pontokat, vagy ilyesmi. Nem hiszem, hogy ez megtörténne. Egyszerűen erre vagyunk képesek. Szóval itt, hogyha normálisan játszunk, és van egy normális keretünk, akkor verhető lett volna ez a Felcsút. Függetlenül attól, hogy Kassai erre azt mondja, hogy kezezés vagy nem kezezés, nyertünk volna akkor 2-1-re, és akkor most kevésbé lennénk szomorúak. Tehát így igazából ez a durva, hogy nézem a saját csapatom meccsét, Kassai egy rossz ítéletet hoz, amivel egyértelműen befolyásolja az egész mérkőzés, és nem háborodok fel rajta, mert annyira nem vagyunk a meccsben, hogy ok, és ez nagyon nagy baj szerintem, mert így lelkileg úgy kivész az a dolog a labdarúgásból és a labdarúgó meccs nézéséből, ami miatt mi szurkolók nézzük ezeket a találkozókat. Mert hogyha nem vonódok be, hogyha kívül maradok, hogyha nem tudok felháborodni a vitás döntéseken, nem tudok felháborodni az ellenfél viselkedésén mondjuk, tehát nem okoz érzelmi negatívumot, de érzelmileg pozitív meccse hoz pozitív töltetet, csak minden 5. meccs, akkor az nem fog segíteni a szurkolónak, és nem fogja azt érezni az egyszeri kilátogató, hogy de jó, menjünk ki még egyszer, mert olyan jó volt az előző, mert nagyon random, hogy mikor mit kapsz. És hogy éppen amit mondtál te is, Szabolcs, hogy hát ugye elszatyizgattatok. Tehát érzelmileg nem fogott meg az a dolog. Az érzelmi ráhatás nagyon-nagyon hiányzott ezekből a mostani hétvégi meccsekből szerintem. Hát ebben egyetértünk. Na de majd hát, ha jövő héten a Mezőköves Dern az úgyse egy egyértelmű kiesőjelöl, talán tudtok pontokat is szerezni. Nekik is kellenek a pontok, tehát. Hát igen, az rendben, csak hogy érted, hogy mire utaltam szerintem. Hát, igen. Jó, oké. Norbi ugye nincs itt a stábba, de küldött nekünk egy videóüzenetet. Mielőtt azt megnéznénk, meghallgatjuk előtte még az edzői nyilatkozatokat is, aztán visszatérünk és folytatjuk tovább az M4-es forduló kibeszélőt. Hát először az edző, aztán Norbi. Én pedig búcsúzom, köszönöm a figyelmeteket, további jó semleges térféladást, sziasztok! Azt kérem, hogy még domináció legyen a Az elmúlt 3 MTK elleni mérkőzésünkön nem tudtunk gólt lőni. Talán megtaláltak ellenünk valami mágikus formulát, sokkal agresszívabban kellett volna játszani. A pálya nem volt annyira jó, de ez a Diósgyőr ellen sem jelentett Ilyesmi találkozóra számítottam, hiszen ebben a ligában minden mérkőzés nehéz. De a legfontosabb, hogy megvan az 5. győzelmünk zsinórban minden kupasorozatot figyelembe véve. Ez pedig először fordul elő velünk ebben a szezonban. Az első és a második játék részben is jól játszottunk, azonban sorozatosan előfordul, hogy az ellenfelünk az első helyzetéből betalál. Nagyon jó volt viszont a mentalitásunk, ehhez pedig gratulálok a fiúknak. Igen, csak benne volt az egyenlítési lehetőség a végén, tehát mi nem adtuk föl, mentünk az egyenlítésért, lehetőségeink is voltak, természetesen kinyíltunk és volt lehetősége a hazai csapatnak is, de én úgy gondolom, hogy ezen a mérkőzésen tisztességgel helytáltunk, és nagyon közel álltunk ahhoz, hogy pontot vigyünk el innen.
Először is gratulálunk a Kisvárdának, remek csapatuk van, remek szakvezetéssel. Nem gondolnám, hogy szezon végén ők a vonal alatt lesznek és kiesnek. Ez sok sikert kívánunk nekik. Mai nap is remekül játszottak, de nekünk olyan életbevágóan fontos volt ez a három pont, hogy olyan elánnal és olyan győzni akarással léptünk pályára mind az első, mind a második fél időben, hogy talán az én gólom is, és a győztes gól, az Ármin gólja is ennek volt köszönhető, hogy remekül játszottunk még ennek a nehéz talaj ellenére is. Fél időben elmondta a vezetőedző, hogy az egy dolog, hogy jól játszunk, és nem tud hozzátenni úgymond a játékunkhoz, de hogyha nem nyerjük meg ezt a találkozót, akkor ez pont semmit nem ér, és ezért van ennek a nagy értéke, és ezért dicséret illeti a csapatot, hogy hátrányból sikerült megfordítanunk, mert eddig ez nem igazán volt ránk jellemző, viszont ez is a csapat mentális erejét mutatja, hogy egy ilyen remek társaság ellen is hátrányból fel tudtunk állni, és győztesen tudtuk elhagyni a pályát. Sziasztok srácok, jó estét kívánok! Újra innen a repülőtérről, sajnos ma sem tudok ott lenni veletek a műsorban, ennek több oka is van, köztük a munka leginkább. Gyorsan beszélnék egy pár mondatban a tegnapi mérkőzésről, ugye a Kisvárda együttesét fogadtuk a nemzeti bajnokságunkban, ugye az OTP Bank Ligában, ugye a kisvárdaiak két meccsen nem kaptak ki, egy elég jó szériából érkeztek, ugye az elmúlt két mérkőzésükön ugye 15 pontot gyűjtöttek, tehát ez nagyon, nagyon szép is eredmény volt a részükről. Ugye 4 győzelem és 3 döntetlennel érkeztek, ugye is mondhatnánk. Ugye mi is egy jó szériában vagyunk, most már 4 meccset nyertünk zsinórban, ugye a két kupával együtt. Tapadunk a Fradira, jövögetünk föl, de ugye mi nem akarom elkiabálni itt semmit. Ugye majd később elmondom, hogy mi volt a meccs után, és később mi lett ugye röviden pár percben. Az a lényeg, hogy ugye erősen kezdtünk, domináltuk a mérkőzést, ugye az első percben már is egy felsőléc volt a mi részünkről, ugye még függetlenül akkor is, hogy ez megkaptam a labdából született, ugye tovább tiritoliztunk, ahogy szoktunk, ugye kis Talibinek éreztem megint a futballt, mint a csaltuk volna egy kicsit, majd a semmiből ugye egy előrevágott labdát ugye szerencsétlenül csúsztatott meg a játékosunk, és ugye ebből elszaladt ugye a Kisvárda is, ugye előtték a kapus mellett a hosszúval labdát, és így 1-0-val vezettek, és ugye ez a szünetre maradt is az állás. Én olyan erőtlennek éreztem magunkat, nem éreztem azt, hogy jól játszunk, és akkor ezután a második fél időben elején volt egy óriási kapulati kavarodás, ahol elég ellőtte a labdát, és valahogy én nem is tudom, hogyan van, földet vagy bravúrral, vagy lehet, hogy tenyben előtt a kapus, de Felipe bravúrosan állított, ugye maradt így még az 50. percben volt, ez ugye maradt az 1-0 Várdának. Nem sokkal később ugye a Huszti a baloldalon elment, egy óriási keresztladat ott Kiskovásnak, aki gyönyörűen átvette, mert fantasztikus átvétel volt, és azonnal előtt a hosszúba, ugye ezzel sikerült egyenlítenünk. Én úgy éreztem, hogy a második fél elején harciasabban jöttünk ki, mint hogy az elsőbe kezdtünk. Sokkal jobban játszottunk, ugye meg is lett az eredmény, ugye jött az egyenlítés elég hamar. Utána nyomtunk tovább, ugye érkezett az Ármin is, Ármin Hocsics, ugye végre sikerült gólt lőnie. Ugye Hocsics barátunk ugye betalált, és akkor ugye egy eléggé szerencsés gólra szól se róla, ugye a kapufát érintve sikerült megszereznie a vezető gólt számunkra, ugye később mint kiderült a győztes gól volt, de tényleg csak elismerni tudok róla beszélni, most ő is jól szállt be. Küzdött, harcolt, volt jó beavatkozása a játékban, hiszen volt olyan, amikor előtte nem sokkal a gól után volt egy olyan, hogy előre szaladt a játékosok között, és rendkívül jól letámadva megszerezte a labdát, fantasztikus indításban, de sajnos kézzel vett át, igazi szerte érvénytelen gól, tehát az önbizalmának reményleg ez is jót tesz. A végén voltak meleg pillanataink, támadott a Várda, volt egy-egy lövése, de szerencsére sikerült gólt elérni belőle. Azt tudom mondani, hogy egy nagyon trusztolós, kemény meccs volt, sikerült megszereznünk a győzelmet, nyertünk 2-1-re, és ugye itt csak a 3 pont számít, most már mondhatjuk azt is. Ugye a mérkőzés után 3 pontra sikerült feljönnünk a Ferencvárosra, már ugye rég volt a bajnokság folyamán. Ugye ahhoz képest milyen fura, nemrég majdnem 10x ponttal ment a Fradi, most meg már 3 pontra is megközelítettük. Függetlenül utána az önmérkőzésükön tudjuk, hogy milyen mészárlás történt a Kupa Marénában, úgyhogy azt a srácok megbeszélik úgy is a műsorban, hogy a hatalmas gála volt a Ferencváros részéről, ugye 7-0. Ugye ez a gólkülönbség szempontjából is ugye fontos lehet, akár a végén, ha úgy alakul. A mérkőzésünkről még röviden annyit, hogy én a Kiskovácsot kiemelném egyértelműen, megint ő volt a meccs legjobbja, megint húzó embere volt a csapatnak. Nagyon jól játszott, illetve nekem a Hodzsics játéka tetszett beszállva, és az ennek is nagyon jól játszott. És számomra most igazából annyira negatívan kirúgó játékos végre nem volt. Úgy érzem, hogy végre a srácok hajtottak, küzdöttek és harcoltak egymásért, ami végül is egy győzelemben mutatkozott meg, úgyhogy zárkózzunk, 6 pontra vagyunk továbbra, és meglátjuk, még van 11 forduló, bármi lehet, és akármi. Köszönöm szépen, megnéztétek, viszont most a szót a többieknek, hajrá Magyar Lábilabda, hajrá videókon, sziasztok!
rádió műsor, hogy pont abban a rádióban dolgoztam, Norbi, szerintem van felvétel, el tudom intézni. A trollkodásért bocsánat, hát csak megy utánatok a videót, a Józsi. Nézegetsz-e hátrafelé, vagy minek? Teljesen fölösleges szerintem. De most ez egy nagyon nagy képű elhangzott, de igen. Igen, igen. Igen, nézegetünk visszafelé, igen. Csak egyre távolodik ez a... Nincs realitása szerintem. Hát jó, rendben, meglátjuk, hogy még a végét minden esetre. Persze, most aki mondja, hogy majd a kupába, a csetem, majd a kupáról beszélünk a forduló után. Most először meghallgatjuk, hogy mi történt a mezőkövest Paks meccsen, nem sok, de ha meghallgatjuk a nyilatkozatokat, mit mondtak az edzők, aztán jövünk is rögtön vissza. Vagyunk. Oké, akkor visszajöttünk gyakorlatilag, beszéltünk a hét mérkőzéséről, és most ez, bocs, nem, esküszöm, hogy nem akartam szemétkedni, tehát tényleg nem az eredményre gondoltam. Gyerekek, meghallgatjuk a videókat, vagy a videót, mit mondtak az edzők, vagy először ti szeretnének nyilatkozni, még mielőtt itt bárki mond bármit. Nézzük meg, ha megvan. Oké, nézzük meg a videókat. Most a videót. Ki mit mondott, aztán ti is elmondjátok, ki mit gondoltok. Azt csináltuk, amit megbeszéltünk, mindjárt az elején letámadjuk őket. Tudtuk, hogy nagy rések lesznek a védőik közt, ezeket sikerült kihasználnunk. Végre tényleg a jó oldalát mutatta a csapat, és megmutattuk, hogy tudunk mi jól is futballozni. És ma minden bejött, úgyhogy le akar a palag és csapat előtt is köszönjük a szurkolóknak. Nem szeretnék senkit sem kiemelni. Ma az egész csapat nagyon jól küzdött és játszott. Mindenki látszódott az akarás, még ha az első fél időben akadtak is problémáink. Elégedett és büszke vagyok, de a Diósgyőr nem érdemelte meg a 7 gólos vereséget. Ugyanakkor ez előfordul a futballban. Az első fél időben egy nyílt meccsnek indult, erre készültünk, rengeteg párharc alakult ki. 3 ajándék gólt is adtunk a Fradinak, így mentünk a szünetre. Dejan kiállítása után gyakorlatilag egy cirkuszi show alakult ki. Nem könnyű, amikor egy hét alatt 12 gólt kapunk, de tovább kell folytatni a harcot a bentmaradásért. Hát igazából leromboltuk, amit felépítettünk 8 meccs alatt. Az, hogy azelőtt ki tudtunk jönni a gödörből, akkor most is ki kell jönni, hát nincs mese. Tehát ez a nekünk a bennmaradása a tét. Most jön a többi csapat, úgyhogy pontokat kell gyűjteni, és benne kell maradni ennyi. Menni kell tovább ezen az úton. Számot, mert nekem estek itt a cseten. Tényleg elnézést minden Diósgyőr szurkolóktól. Ezen a meccsen inkább a Diósgyőrnek szurkoltam. Hát Zoli, mit kérdezzek ezután? Tehát, hogy a hetet kérdezzem, vagy a 12-t? Bármit kérdezhet. Én nyitott vagyok. Mondták is többen, hogy milyen jó fejlő, hogy ilyenkor is kiülök ide a semleges térfélbe, de hát az lenne a fura, hogyha nem lennék itt most se. Azért azt mondhatom, hogy amikor a Diósgyőr kikap, akkor ugye napokig szarul érzi magát egy Diósgyőr szurkoló, tehát ezt azért egyértelműen, de most itt felsoroltam, hogy melyik napokra jutott egy-egy gól a jövő héten, tehát minden nap elő lehet venni egyet, és akkor egész héten szarul érezhetjük magunkat. Kicsit úgy érzem, bár sokan azt mondták, hogy ne érezzem így, hogy ez a csapat most megszégyenítette a szurkolóit, mert bár én is mondtam, hogy nem az Újpestet, meg nem a Fradit kell idegenbe elverni, de azért 12-t kapni se kell, tehát ez azért elég sok, nehéz megmagyarázni rohadtul, és tervem, hogy pénteken meglátogatom a DVTK sajtótájékoztatóját, és azokat a kérdéseket majd az edzőnek, amik így foglalkoztatnak meccs után, és ugye mindig úgy vagyok vele, hogy eltelik 24 óra, akkor úgy leülepedik bennem, de most annyira nem ülepedik. Tehát lehet, hogy bohóznak, meg hülyének nézni mindenkit,
de azért a 12 gól az 12 gól, tehát, és ott látjátok, hogy mi mennyit szoktunk. Tehát a mi teljesítményünk is látszik. A meccsről meg annyit, hogyha reálisan nézzük, akkor az első 5 percben benyomott minket a Fradi, mint állat, tehát úgy jöttek nekünk, hogy szerintem látták az Újpest meccset, gondolták az elején vernek egy gólt, aztán itt lenyugszik minden, az nem jött össze. Kb. 20 percig álltuk a sarat, akkor még helyzetünk is volt, persze, hát lehet mondani, hogy ha ott bemegy egy gól, akkor 1-0 lehetett volna ide, és nem lett volna a 7-0 vége, de nem ment be, mert nálunk elől még mindig az a falábú Mihajlovics csatár, akit itt sokan megvédenek a cseten is, meg engem támadnak azért, hogy milyen jó játékos, megtartja a labdákat, igen, de abból még nem nyerünk. Tehát attól, hogy egy csatár megtartja a labdákat, attól nem nyer a csapat. Tegnap is volt két olyan zicser, olyan labdát kapott, hogy tudjátok, hogy ki begyalogolt volna vele a kapuig, de ez belefutott a kapusba, hogy valaki elmagyarázná neki, hogy nem, hidd el, 20-szorra se fogsz tudni átszaladni a kapuson a labdával. Megpróbáltad 19-szer, 20-szor se fog sikerülni. Tehát, hogy ilyen, hogy megkapja a labdát, már csak így a szurkoltából fel se hörtül. Tehát, hogy így legyen. Jó van. És akkor erre ő így rászolgált szerintem elég rendesen. A Prosser az jól mozgott, voltak megindulásai, látszott, hogy nagyon bizonyítani akar, bár sokak szerint öncélúan játszott, nem passzolt, de megkérdezem megint, hogyha Mihajlovics az, akinek passzolt, akkor te passzolnál? Tehát minek? Tök mindegy. Utána aztán egy ilyen kavarodás után megkaptuk az első gólt, mert ugye Karen, azt hiszem, ő volt, oda passzolta a 11-es pontra a Goriaran elé, és onnantól meg elindult a lejtmenet. Egyébként a legnagyobb lépés, húzás, taktikai húzás az volt, hogy Karan kiállította magát, mert onnantól nem adtunk annyi labdát a Fradi védelmének. Tehát hihetetlen, hogy mennyire bohóc volt ez a csávó ezen a meccsen. Nálam egy életre kijátszotta magát a Diós Györgyből. Tehát ez rettenetes egyébként, hogy játszott. Tehát, hogy így tegnap megnéztem az ismétlést, a gólokat. Úristen! A szószoros értelmében hány ingerem lett? Tehát annyira felpaszta az agyamat, hogy hány ingerem lett, gyerekek. Ilyet még soha nem éreztem. Tehát megnéztem ott a gólokat, mert ugye ott a vendégből annyira nem látod jól, meg minden, azért nem csak erre figyelsz. Hogy ilyen gólokat kapni, hogy tényleg, hogy a Tamás már, ha komolyan mondom, ha hozza egy csatára labdát, ő a kapufáig hátrálna, tehát ő hátrál, és még mindig hátrál, tehát hogy egy védőnek nem ezt kell csinálnia, aztán be az ötösre bepasszolják a labdát, bocs, és akkor Varga egyedül ott áll három védő között, és Varga fejeli be, tehát a védők ott mire számítottak, fölpattan a felső létre a labda, visszapattan a támadó befejeli, de a védők ezt végignézik két méterről, tehát csak a támadónak jutott eszébe, hogy az még visszajött a labda, a mi védőknek nem jutott eszébe. Tehát, hogy ez egy ilyen rettenetes meccs volt. Tehát, hogy nagyon nehéz róla bármi pozitívumot mondani. A pozitívum az megint a lelátón volt, a Fradi oldalon is, meg a mi oldalunkon is. Végre volt egy kis futballhangulat, volt hangerő a Fradi táborba, nagyon nagy számba voltak. Nyilván ez annak is betudható, hogy a Diós Györgyöt hozzájuk vendégségbe, mert nyilvánvaló, hogy egy kisvárda nem mozgat meg közel 10 000 embert, úgyhogy jó volt a hangulat, nem tudom minket mennyire lehetett hallani, elég jó létszámban voltunk, és hát igazán így az utolsó 20 percben már nem is volt más, csak egy ilyen óriási nagy tombolás. A tábor nagy része félmeztelenül nyomta a szurkolást, közben valami 11-es dugott valami csapat lent a pályán, de már senkit nem érdekelt. Aztán így 20 percig folyamatos szurkolás volt, aztán amikor lefújták a meccset, akkor még a lelátó alatt ez folytatódott, tehát hogy így nagyon, nagyon egybe volt a tábor. Úgyhogy ilyen szinten ez jó volt, persze lehet viccelni, én is értem a viccet mindenféle, hogy most a Diós Győre hetes, meg egy hétre való, meg minden, én megértem ezeket a dolgokat, nincs ezzel semmi gond. Valószínűleg én is ezt mondanám, láttam már semleges térfél oldalán is, felütötte a fejét ott a trágárság, meg minden, tök fölösleges gyerekek ezen egymást szidni, ki kell élvezni a fradistáknak ezt a győzelmet, nekünk meg ugye hát a saját házunk táján kell körbenézni, aztán meg, hogyha ez a szekér tovább szalad a szakadék felé, akkor meg nekünk kell megtenni a megfelelő lépéseket majd
majd itt a klubház felé, vagy a csapat felé, vagy a játékosok felé, mindenki felé, tök mindegy, tehát nem egymással kell foglalkozni, és erre is kérnék mindenkit, de szerintem ezzel ti is egyetértetek, hogy a semleges térfél oldalán nem kell ez a gyűlölködés, mert el is mondtam valakinek kommentben, hogy a stadionban lelátó számomra rendben van, de a semleges térfél nem arról szólt, hogy egymás szívjuk azért, mert most 7 múlva nyert a Fradi, és ezzel viccelődnek, és akkor ezt már nem bírjuk elviselni, szóval ez így nekem így. Igen, ehhez muszáj hozzátennem, hogy itt nem. Tehát a semleges térfél az nem ez a hely egyébként. És ezt nem csak a Zoli nevében mondom, vagy nem Zoli védelmébe, akármelyik csapat játszott volna ilyen eredményt, ez itt nem eltűrhető. Lehet viccelni, értjük a poént, oké, rendben, de ez mindenképpen túlment egy határon, és nem is fogjuk engedni később se, hogy ez bármikor újra előfordulhasson. És ez még egyszer mondom, mindegy, hogy milyen csapatra vonatkozik egyébként. Ezt nem tudjuk egyszerűen tűrni. Na, mindjárt meghallgatunk Józsi téged is, de először elő a chatablakról, amit itt nyitottatok egyébként a meccsen. Tudnál-e mondani egy-két ilyen szöveget, ami ilyen odaszólás, és oda-vissza ment a chat gyakorlatilag. Zoli. Chatablak? Melyik chatablakról beszél? Hát a meccsen milyen üzeneteket küldözött a Ferencváros szurkoló. A meccset. Igen. A meccset. A legnagyobb ilyen ultra oldal, amit sokan ismernek nemzetközi, ott fent van az összes kiírás. Ugye az egyik volt, amit a Ferencváros felrakott nekünk, és ugye azért nálunk a tábor ez egy kicsit, hogy is mondjam, nem értett vele egyet, finoman, hogy ugye a Diósgyőri sportemberek, hogy kihevertétek-e már a kalici vírust, mert hogy fostok tőlünk. Na most ez nyilván arról szól, hogy szeretnének ők egy ilyen fair boxot összehozni a Diósgyőri táborral, és ha van tábor Magyarországon, aki nem zárkózik előre el, az a Diósgyőri, és az utóbbi időben is volt pár sikeres ilyen megmozdulásuk, de nem megbántva Józsit, meg semmi ilyesmi, de amíg a Fairbox az egy ilyen alternatív lehetőség, addig szerintem a Diósgyőri nem akar ebben részt venni. A Fairbox az legyen fair, és hogyha mindenki tisztában van a fairnek a fogalmával, akkor majd szerintem a Diósgyőri is oda fog állni, de ha jól tudom, akkor a Ferencvárosnak van egy elég neves kihívója. Én azért, hogy is mondjam, várom annak a meccsnek a kimenetelét. Tehát ez volt az egyik, ami az ő részükről jött. A mi részünkről szerintem magasabb gondolatok lettek megfogalmazva, és nem kell ezzel egyet érteni, de azért van üzemet tartani. Először is az volt, hogy ezt is Gabika fizette, ez a Pirónál volt. Egyébként nem értem, hogy tudták a füstöt bevinni a srácok, meg konkrétan megmarkolták a pöcsömet, amikor mentem be, meg szerintem a seggembe is benéztek. Tehát esély nem volt rá, hogy bármit bevigyek. Tehát semmi. Tehát, hogy vitték be a srácok a pirót a hazai oldalra, azt nem tudom, de jól nézett ki. Tehát meglepő módon zöld-fehér volt. Nem tudom, de mindenképpen jól nézett ki, volt pár fájtja is, meg minden, tehát sokan itt írják, hogy jól, remélem a Fradit megbüntetik a füst miatt, én meg remélem, hogy nem. Minden oldalon ennek kéne lennie a lelátókon, tehát ezt valahogy megoldották, ügyesek voltak. Aztán volt egy nagyon vicces kiírás, hogy mi a vasból csinálunk pénzt az elveitekből, tehát, hogy annyira kumeró magasságokba jutunk néha a kiírásokkal, de hát szerintem ez is tök jó. Volt egy ilyen, mindent feladtok a tutiért, felplét, becsület, magyarság. Jó, ez is egy, és pénzért elveket dobtok, boxra embereket hoztak. Hát ugye ez is megint ugye erre a Fairboxra egy utalás, de egyébként én azt hallottam, hogy egy csoport várja a Diósgyőr buszt, és majd szeretnék valamilyen meglepetésben részesíteni, hát ez úgy tudom, hogy ez nem jött össze, hogyha még esetleg ismered őket, Józsi is várják a buszt, már szóljál, hogy már most hazamehetnek. Úgyhogy ennyit tudok így a szurkói háttér információkról, de mondom, a meccsről nagyon sokat nem lehet mondani. Tehát, amit egy kicsit azért sajnálok, azon kívül, hogy ugye 12-t kaptunk két meccsenben most hetet, hogy a Rebrobot felemeltük az egekbe. Na igen, hát ugye mostanában jött egy-két írás a Balaganzsó blogon, hogy ez nem jó ez a dolog. Most ez a 7000-nek szól szerinted? Bár úgy lenne, hogy olyan ráhatásom van a csapatra, hogy írok egy kritikát és hetet hintenek. Ugye, akkor az Albán meccs után írtál, hogy írnak. Igen. Na mindegy, igen. Hát ezekhez a szurkolói dolgokhoz nem nagyon akarnék hozzászólni. Ugye a földrablóknak a kihívása, én ezt nem, azt én fake-nek tartom, de hát
mindegy. A többihez meg, mert megbeszélik az illetékesek, az nem, a, nem az én dolgom. Hát igen, a meccs. Hát én most nem voltam ott a sajtótájékoztatón, mert én nem csinálok pénzt az elveimből, én nem megyek be, amíg ezek ott vannak. Illetve nem is kapnék akkreditációt, nem maradjunk el. Úgyhogy én azt láttam, hogy ez, ha ez a Rebrovi Fradi, akkor ez így jó. Viszont az egész meccs képét tekintve én inkább köszönetet mondanék a Diós Győrnek, azért játszani akartak. A látszik, hogy lehet sok hibája van a Fernándónak, meg mindegy, de azt látom, hogy olyan környezetből jön, ahol a kiesésre álló csapat nem akar bunkerezni. Én szerintem ő nem is tud ilyen játékot játszatni, hanem megpróbálja a saját játékát, a játékosok képességeihez mérten játszani, és itt most ez jött ki a két csapat játékosainak képességbeli különbsége. Nem azt mondom, hogy jobb edző a Rebro, mert nem tudom még igazán megítélni, mert majd egy nemzetközi viszonylatban kell megnézni, de ennek a mérkőzésnek baromira örültem. Megmondom őszintén, nagyon sajnálom, hogy a Diós Győr lett az áldozat, mert nagyon kedvelem őket, így tisztelem is a szurkoltából. Nagyon örültem volna, még nem is az Újpestet, hanem valamelyik ilyen olyan kis csapatot, akinek semmi keresni valója, azokat illet volna így elverni. De hát mindegy, tehát nem akarok mindenben csak egy hibát találni. Én azt láttam, hogy jól lendületesen játszottunk, osztálykülönbség volt tegnap a két csapat között, ezt el lehet mondani. Én nem láttam annyira beszarva a diósgyőri játékosokat, hanem akkora különbség volt technikában, hogy ez így jött ki, és azért is tényleg csak köszönetet tudunk mondani, hogy nem lettek agyarúgva a játékosok. Tehát nem volt igazán jellemző a durvaság, az odalépések azok inkább ilyen elkésett becsúszások voltak, vagy valami pontosan azért, mert óriási sebességkülönbség volt a két csapat között. Tehát ilyen az, hogyha játszani akar egy csapat, akkor így mondjuk egy bunker csapat ellen nem tudtunk volna hetet rúgni, ez is biztos. Az is kijött, hogy Böde Dániel és azok a játékosok más sebességi fokozatot, tehát sokkal lassabb játékosok, nemzetközi viszonylatban semmi keresni valójuk nem lesz. Én, ahogy nagyon sokan engem illettek kritikával, hogy miért védem a Bödét, meg nem védtem a Bödét, hanem arról van szó, hogyha valaki tett valamit a csapatért, és el akarunk tőle köszönni, akkor ennek nem az a módja, hanem tisztességesen megbeszéljük vele, mint ahogy állítólag most már megtették, nem pedig rápróbáljuk úgy bírni, hogy ő saját magától menjen el. Tehát én ezt nehezményeztem, nem pedig az, hogy nincs a csapatban, meg idióták. Tehát azt tetszett a lelátói mozgás mind a két oldalon, végre volt futballhangulat, bár szerintem nem voltunk 10 000-en, mármint a stadionban, de inkább erre se szólok semmit. Parancsolj, Dávid! Igazából Szabolcs van előtt, de akkor már hadd ragadjam meg, mert igazából pont ide kapcsolódik. Tehát, hogy Rebrovot azért kérdezték Bödével kapcsolatban, meg Lanzafánival kapcsolatban, és mindegy idegbeteg állat. Mit kell itt állna bödézni? Mit bödéztek itt gyakorlatilag az újságíróknak? Vagy ez egyszerűen nem fogja fel, vagy Ukrajnában volt az a helyzet, hogy csak arról beszélünk, ami csak pozitív kérdés lehet feltenni? Hát, vagy hogyan működik ez? Tehát, hogy én már azt várom, hogy mikor csak valakit arcon, hogy mi Böde? Milyen Böde? Tehát, hogy tiszta idegen. Érdekes, megjelent egy írás, a menedzsere nyilatkozott, hogy nem jópofáskodni jött ide a Rebrov. Azért szerintem Ukrajnához képest Magyarország azért eléggé Nyugat-Európa. Itt azért nem szokás így beszélni, így válaszolni, mint hogy nekem is válaszolt, meg a többieknek is válaszolt. Azért valahogy ezt nem értem. Tehát egy kommunikációs tréningre azért őt is el lehetne küldeni, mint annak idején a Pintért. De ha valaki megkérdezi tőle az, hogy ugye, mert hiányzik neki a csapatból, akkor arra normálisan lehet válaszolni, az én döntésem is kész. Nem pedig így. Tehát itt én úgy látom, hogy ő is azon típusú emberek közé tartozik, aki hogyha valaki kérdez, vagy esetleg kritikát fogalmaz meg, akkor azt személyes támadásnak veszi, és a munkájába való beleszólásának. Tehát ennyi. Szabolcs. Zoli előbb. Akkor Zoli. Én? Jó, oké. Tehát az enyém, még eszembe jutott egy két dolog, ami így a meccsel kapcsolatban. Az egyik az, hogy bemondta a helyi műsor közül a góllövő nevét, akkor bemondja az ukrán gyereket, és akkor
Nagy csend. Ugye mondani kéne a nevet a lelátóról, de ez még nem jött össze, úgyhogy én ajánlanám, hogy egy ilyen névlistát osszanak ott szét, hogy azért, hogyha valaki góltulkol, ne csak a Varga Rolandot sikerüljön bemondani, hanem mondjuk az ukrán gyereket is. Még volt egy kérdés, hogy járok-e Usztávkára, nem járok gyerekek, az én koromban már magától is kiperegnek a fogak, úgyhogy abszolút nem kell. A csontok is sokkal könnyebben törnek, úgyhogy nem. Nem szeretnék ebbe részt venni, bár volt már olyan meghívásom, hogy elmehetek, hogyha akarok. Nem résztvevőnek, hanem ilyen megfigyelőnek, de én félek attól, hogy ott összekevernek valakivel, úgyhogy én ezt annyira nem erőltetném. Úgyhogy még ezt akartam kicsit hozzátenni. Ehhez is még egy dolog, hogy sokan itt lehúzták a bukránt. Hát gyerekek, azért nézzétek meg ezt a 7 gólt, azt mondjátok meg, hogy melyikben volt ő a hibás, mert rohadtul kíváncsi vagyok, amikor ilyen ajtóablak helyzet, én már oda-vissza passzolnak, érted, hárman állnak az ötösünkön, és akkor már csak az a lényeg, hogy ki fogja berúgni, hát azért elég nehéz szerintem a kapust ezekért a gólokért hibáztatni, de hát biztos én nem értek a kapus dolgokhoz. Az ajándékgólokat kaptunk, a 11-eseket, ugye, vagy nem, azt, tehát azt nem lehet a nyakába varni. A Góriárának az első gólját, hát ember legyen a talpádnak, a tömegből egyszer csak 11 méterre megsuhintják, hát nem tudom. Hát amikor... azt nem, de amúgy még annyit azért mondanék, hogy a bíró itt van, a bíró fújkál, és nem is sejti, de sokan tudják, hogy a feleségét otthon. Tehát azért ennyit elmondanék a bíróról, mert Volt egy-két olyan leshelyzet, amit rohadtul nem jól ítélt meg, tehát így finoman szólva. Nem ezen múlott a meccs, abszolút, mert akkor mondjuk nem 7-0 lett volna, hanem 6-0, tök mindegy. Tehát ha már ott van, akkor mit tudom én, fújjon rendesen. Én is azt láttam, hogy a Petriák, az egyiket, amiket, tehát mi engem is fölháborított volna, tehát hogyha Diósgyőr szurkoló vagyok, hogy a Hajdú B megjegyezte, simán látszott, hogy lesről indult a Petriák, és egy, hát ha lesz, mert ha nem lesz, akkor nem lesz. De az a baj, hogy ő sem meri azt mondani, érted, hogy hát szerintem ez lesz volt. Hát igen, sajnos ez ilyen, de innen mert én azt tudom mondani, hogy szerintem egy jó hangulatú mérkőzés volt. Nagyon rossz, hogy ez így 7-0 lett, nekünk jó, nektek annyira nem jó, de én azt gondolom, hogy a Ferencváros, hogyha tényleg ennyire kiemelkedik költségvetésben, akkor igenis illik ennyire megverni egy ellenfelet, és annak is örülök, hogy komolyan vették a mérkőzést. Az ember úgy tiszteli meg az ellenfelet, hogy komolyan veszi. Tehát ez számotokra, tehát amikor azt mondják a diósgyőriek szerintem, hogy megalázódtak, akkor ez nem így van, az akkor lett volna, hogyha 3-0 után nekiállunk passzolgatni a 16-oson belül, és az tényleg alázás. De itt most rendesen arról volt szó, hogy én úgy gondolom, hogy ilyen 70-80%-on játszott a Ferencváros, és a Rebrov nem véletlenül mondta azt, hogy nem érdemelt 7-0-át, mert ő is látta, hogy a góljainkból egy-kettő vagy három az olyan nagyon úttörő 6 volt. Szabolcs? Hát igen, pont ugye Rebrov azt mondta, hogy a 3-0-ás első félidei vezetés azt ő egy túlzónak érzi, ugye? Egyébként pedig arról, hogy a Diósgyőr mennyire szeretett volna tényleg futballozni, ugye a Fradi 424-et passzolt, 424-et, a DVTK 4-20-at, és mind a ketten 82%-os passzpontossággal. A labdabirtoklásban valamivel 53-47-re jobb volt a Fradi, és nyilván sokkal több lövése volt, de ami nagyon érdekes, a DVTK 54-46-ra megnyerte a párharcokat. Tehát egyébként tényleg komolyan gondolta. A minőséget ott vélem felfedezni, hogy ugyanannyi passzal ugye el lehet érni ennyi gólt, ezek szerint, meg ennyi lövést, és nem kell feltétlenül a párharcokba belemenni, mert egyszerűen a passzokkal ellent intézni a mérkőzést, és itt van azt láttam a két keret közötti komoly különbség. Hát a Hajdú B-ről meg annyit, hogy ez Debrecen szurkoló, nem? Most... hát így, ha megnézzük a Ferencvárosnak a támadó szekcióját, aki a kezdőcsapat volt, hát nem az az ütköző játékosok egyik sem. Tehát tipikusan látszott, hogy ez egy futós Ferencváros lesz, és amíg a futottak is. Igen. Tehát azért mondom, sebesség, különbség volt, és azt tisztán lehetett látni, hogy a Diósgyőr tényleg játszani akart. Tehát nem bunkerezni jöttek ide, most így hülyén hangzik, meg ilyen vigasztalásnak hangzik, de ezt tegnap is írtam az egyik ilyen faradista fórumban, hogy tényleg játszani akarnak, és mondom, itt a játékosok közötti egyéni különbségek döntöttek, a sebesség, a technikai tudás, meg hát tudom, az edzők játék felfogása. Tehát a Revro biztos, hogy elbeszélgetett a csapattal, meg gondolom, vele is elbeszélgettek, hogy figyelj, ez így nem játék, hogy
hogy 1-0-ra játszunk, aztán utána majd a 93. percet döntetlen. Biztos, hogy el lett mindenkivel beszélgetve, és nem hiszem, hogy az én írásomra reagált, hanem több hasonló ilyen is megjelent, hogy igenis kritika illette azért, mert megnyert mérkőzéseket adtunk le. Tehát igenis egy Ferencváros, attól Ferencváros, hogy ilyen intenzíven támad, ilyen intenzíven játsza a saját játéket, amit hiányolt is a Zoli, meg amitől azt lehet mondani, hogy a Ferencváros. És viszont én lezárja azt... a meccset. Ah, igen, akkor lezárja, mert igen, igen. Az első fél időben eldőlt, és annak örültem, hogy nem az volt, hogy kijöttek a második fél időt, és ellazáskodták az egészet, hanem végig tolták. Tehát az, hogy még az utolsó percekben is próbálkoztak góllövéssel. Ennyi. Zoli? Én itt akarok mondani még így a végére, gyerekek, hogy előkerülhetnek videófelvételek a szurkolásról. Nem gondoltam komolyan. Igen, elnézést kérek, akit esetleg megsértettem, nem gondoltam komolyan. Mindenki szeretünk, peace, love, and harmony. ez is egy érdekes, hogy nem tudom, hogy miért nem lehet, mint akkor, amikor tiltakozott a Faradi tábor, előlünk is elvitték a mikrofont, minket sem mutattak a televízióban, most is egy kémfelvillanás volt, hogy vannak ott Diós Győriek is. Tehát én nem tudom, miért nem lehet mutatni, tehát mert attól foci hangulat, hogy két csapat van, tehát a Ferencváros önmaga nem fog drukkolni. Tehát ez már mindegy. Na mindegy, hát a meccsről akkor megyünk az utolsó meccsre, Mezőkövest Paks 2-0. Hát itt volt egy első fél, amit kár volt lejátszani szerintem. A második félben volt egy 11-es, meg még egy gól. Hát ugye ez katasztrófa. Tehát ez tipikusan az a meccs, amivel így reklámozni lehet, hogy ezért lábilabda és nem labdarúgás. Szabolcs. Aha, igen, hát egyébként csak így mondok egy érdekességet. Ugye Kuttor és Csertői csapattársak voltak, és ma is jó barátok. Na hát meghatározta ezt a sztorit, ugye? Na, de amiről én beszélni akarok, mert futballt azt nem láttunk. Egyébként így, most még egyszer hozzáteszem, nálunk sem láttunk a Megyeri úton futballt, tehát nem ezért mondom, de itt nagyon nem láttunk, és egy érdekes momentumra szeretném fölhívni a figyelmet, egy olyan emberrel, egy olyan játékosra, akiről már volt szó, Simon András. Ugye arról volt szó, hogy a haladás utánpótlás nevelésének igazgatójának fia, vagy volt, vagy valami ilyesmi, tehát nyilván Szombathelyi kötődése van valamennyire. Az történt ugyanis, hogy Simon András hátulról, hogy is volt ez, 42. percben, egy hátulról, amikor a Cseri már egyébként túljutott rajta, akkor így szerintem valamilyen karate vagy küzdősportos mozdulattal egyrészt betérdelt neki hátulról, majd kézzel, nyakánál fogva viszont visszarántotta, úgyhogy egyébként teljes menetsebességgel a Cseri hanyatt esett. Szerencsére nem tölt el a gerince, kapott egy sárgát. Én így lejegyzeteltem magamnak, hogy piros. Jó, aztán így megrülkönyödve láttam, hogy nem sárga. Hát mondom, jó, sárga. Jó, 65. percben ugye volt egy ilyen dolog, hogy egy kavarodás volt a kapu előtt, a Molnár lőne, a Simon András úgy rácsúszik a lábára, hogy gyakorlatilag a talpába, hát nem a talpába rúgott, letalpalt a gyakorlatilag brutálisan. Hát megint így írtam magamnak, hogy második sárga, akkor kiállítás. Vagy piros. Nem, semmi. Egyébként csak hozzáteszem, hogy az összefoglalóból kimaradt, hogy itt nem történt kiállítás, de nem úszta meg az emléksport. Ugyanis ez az emberünk, Simon András, aki egyébként így nem tudom, nekem az Állítsátok meg Arturo újit jutott eszembe róla, ez a 93. percben elkezdett reklamálni, mint az állat, egyébként úgy, hogy már 2-0-ra vezetett az ellenfél, mert hogy őt vele valamit csináltak, nem tudom milyen jogon állít ő bárkiről bármit, hogy vele szabálytalankodik, amikor csak két játékosnak tört az életére előtte, vagy háromnak, és akkor egyébként így, és egy második sárgával kiállították. Én erről csak annyit akarok mondani, nem tudom, ki vezette ezt a mérkőzést, de én a nemzetközi megadja díjra jelölöm ezt az embert, és egyébként gratulálok a Mezőkövesnek, hogy úgy tudtak egyébként nyerni 2-0-ra, hogy a Paks valójában jogosulatlanul játszott a 42. perctől azonos létszámban, és ezért mindenképpen dicséret illeti őket. Hát egyébként meg olyan meccs volt, amilyen nem jó, de hát ugye mondom, Kuttor és Csertői csapattársak voltak, és barátok ma is.
És ez a lábi labda. Na de volt a héten kupafordulónk is. Gyorsan felolvasom az eredményeket, illetve Nadi is, de írt nekünk egy üzenetet, hogy ő mit gondol, meghallgatjuk egyébként Józsi is, mit gondol a Kisvárda meccsről, de akkor az eredmények. Kaposvár Budaörs 0-0 lett, a Budaörs ment tovább, a Kispest Duna Aszfalt 1-1 lett, itt a Kispest jutott tovább, aztán András Hida Soroksár 0-1, a Soroksár ment tovább, Kisvárda Ferencváros 1-1, itt a Ferencváros ment tovább, mindjárt Józsit ér a szó, Haladás Mezőkövesd 0-1, a Mezőkövesd jutott tovább, a Debrecen Ajka meccs 1-1 lett, itt a Debrecen ment tovább, és a Paks Felcsút meccs lett 1-3, és itt a Felcsút ment tovább, és gyorsan felolvasom, hogy Norbi mit üzent a meccsel kapcsolatban. Az első fél időben jól játszottunk, majd igazából ennek köszönhetően tudtunk kialakítani gyors háromgólos előnyünket. De a második fél időben azt vettem észre, hogy kicsit aludtunk, nem nagyon törtük már magunkat, hiszen a magabiztos vezetés tudatában én úgy éreztem, hogy látszik az, hogy tartalékolunk a hétvégi bajnoki mérkőzésre. Végül így megérdemelte jutottunk be a legjobb 8 közé, aztán megtörtént a sorsolás, ahol ugye a Ferencváros kaptuk ellenfélnek. Az első mérkőzés majd március 13-án 18 órakor fog megrendezésre kerülni, majd ugye április 3-án lesz a visszavágó Székesfehérvárot. Reméljük, hogy minél nagyobb előnnyel sikerül majd hazautazni a visszavágóra. Én úgy gondolom, hogy ennek a párharcnak a győztese valószínűséggel a döntőig el fog jutni a Magyar Kupában, de akár a későbbi kupagyőztes is ebből a párharcból fog kikerülni. A másik, amit én gondolok, hogy aki tovább jut ebből a párharcból, ő szerintem nem fogja megnyerni a bajnokságot. Na, ezek voltak Norbi szavai. Na, és akkor Józsi, ez a kisvárdai egy-egy, ez ilyen kellett, le kellett játszani, mert le kellett, de igazából mindenki tudta, hogy mi lesz a vége? Hát igen, igen. Azok játszottak, akik a hétvégén nem kaptak annyi szerepet. Ez ilyen nyűg, nagyon rossz, tehát szerintem rossz mérkőzés volt. Nem akarom, tehát most a 7-0 után nem akarom őket most még szídni, meg megtalálgatni. Hát ez egy... Jó. Igen, tehát borzasztó. Nem is húzom tovább, nem is húzom tovább. Beszéljünk egy kicsit a kupa sorsolásról. Ugye mondom, hogy mi történt a sorsoláson. Ferencváros Videóton mérkőzés lesz Debrecen Mezőkövest, Budaörs Kispest és Felcsút Soroksár. Hát azt tudjuk, hogy kinek a legjobb a sorsolása, ugye? Egyértelmű, hogy a Felcsúté. De azért Kispestnek se kell nagyon szídnia ezt. Hát, Józsi, itt a duplázásba te reménykedsz? Vagy te értesz egyébként mondjuk azzal, amit a Norbi mondott, hogy aki ezt a meccset, vagy aki ezt a továbbjutást viszi, az nem lesz bajnok? Hát sajnos afelé, mondtam még egyszer, én összeesküvés elméletekbe hiszek, nekem is ez az elméletem. Hogy aki tovább megy, az nem lesz bajnok. Többiek, ti mit gondoltok a kupa sorsolásról? Tudom, hogy nem vagytok jelen, de mégiscsak figyeljétek a Magyar Kupát is. Szerintem nincs igazuk. Tovább megy a Fradi, szerintem, és a bajnokságot is. Szerintem mondjon le egyrészt. Másrészt meg egyébként nyilvánvalóan a Videóton Ferencváros mérkőzésen sok fog eldőlni. Hogyha ott a Ferencváros nyer, akkor még előfordulhat az is, hogy nem a Felcsút lesz a kupa győztese, ha a másik csapat nyer, akkor meg nem fordulhat elő, hogy ne ő legyen. Ennyi. Én csak abban reménykedem, hogy nem azt a formát hozza a Videóton, mint a múltkor, tehát hogy örülök, hogy nem törtek kezek, lábak azon a mérkőzésen. Igen, én meg abban reménykedek egyébként, hogy most lesz ennek a meccsnek talán valami rangja, meg az összes meccsnek lesz valami rangja, és nem az lesz, hogy 12 órakor, 2 órakor, vagy 3 órakor fogják a többi meccset lejátszani, persze nyilván a Videóton Ferencváros meccs az 20-30-kor lesz hétközben, de majd a többi meccs ilyen 14 vagy 15 órakor, reméljük, hogy nem, és minden meccsnek rangot adnak, és akkor talán lesz is értelme a Magyar Kupára odafigyelni. Hát, Lebróval egyeztettek majd kedve, vagy szerda? Igen. Jaj, igen. Ezzel kapcsolatban, hogyha már így felhozta Zoli, én láttam nagyon jó mémeket egyébként, és egyébként a Rebrov, hogyha más irányból nem is, ilyen mém gyárak miatt jó lesz, ha itt marad, legalább lesz mi röhögni majd a következő 5-10 év múlva. Ez egy komoly lenne, hogy el tudtok képzelni egy Rebrov Pintér Attila mérkőzést. Micsoda taktikai csata? Hát a mérkőzést, azt így ez így a fejemben van, de kíváncsibb lennék inkább a nyilatkozatokra a meccsúra. Hát én is ezt akkor a sajtótájékoztatót azt nézném meg. Az egyik, a másik meg... Mit pödéztek ti? Ja. Bocskocs, kiskák író, pöde! Kispad.
Hát egy, igen, valahogy a Rebrov ilyen pitbullnak néz ki a sajtótájékoztatón is. Hát nem tudom. Na mindegy. Hát pedig olyan lányos alkata van egyébként, nem tudom, figyeltétek-e, bocs, nem ide tartozik. Más a nő imitátor, nem ő. Igen, de még annyit egyébként a Rebrov dologhoz, hogy reméljük, hogy megtanulják rendesen fordítani azt, amit mond, és akkor úgy talán egyébként elkerülhetők lesznek egyébként a problémák, mert ugye van, amikor nem azt mondja, amit mond, meg van, amikor máshol mondja azt, amit mond, és van olyan is, amikor azt mondja, amit nem is. Szóval találkozunk jövő héten, itt a Semleges Térfél keretein belünk, válunk titeket akkor is. Nagyon sok szeretettel köszönjük, hogy itt voltatok, és a többieknek is. Egyet tudok mondani, hajrá magyar foci, és szép estét mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok, jó éjszakát, hajrá Ferencváros! Kedves Diósgyőr szurkók, itt vagytok még? Igen, itt vagytok. Nagyon fontos, hogy hétvégén gyertek ki a meccsre, mert a Felcsút ellen játszunk, és szerintem ott fog eldőlni, hogy van-e még némi esélyünk arra, hogy benn maradjunk, vagy végérvényesen vonal alatt maradunk, meg kell vernünk a Felcsútot. Nagyon rosszkor jött ez a két vereség, ez a 12 gól, de most emelkedjünk felül, és ez, legyen ez az utolsó meccs, amikor oda tesszük magunkat, odaállunk a csapat mögé, mert rettenetesen fontos, hogy sokan legyünk, és megverjük a Felcsútot. Úgyhogy hajrá Diósgyőr, ne szegje kedveteket ez a 12 gól, gyertek ki hétvégén a meccsre. Sziasztok! Én csak annyit tudok mondani, hogy hajrá Lilák, és mutatom, hogy PC legyek, én nem mondtam semmit, csak ott van valami izé. Valaki odafosott, és az nem tetszik nekem ott. Sziasztok! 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 Mi még mindig kitartunk. De üvöltünk, amikor lenézitek a hagyományainkat. Izgulunk minden bíró küldésnél. Szurkolunk. Hiába jön a 2 millió. Megőrülünk minden bunda meccstől. Szomorkodunk, ha a címerhez jutok. És mérgesek vagyunk, ha kiölitek a szenvedélyünket. De tiszteljük egymást. De tiszteljük egymást. De tiszteljük egymást. De tiszteljük egymást. De mi tiszteljük egymást, bárhonnan is jöttünk. A szurkoló nem ellenség. Nem ellenség. Nem ellenség. A szurkoló nem ellenség.